Vírusőrület. Dr. Gerald Bray, Zürich Thorsten Engelbreit újságíró és Klaas Könlein kielibelgyógyász már 15 évvel ezelőtt adta ki a Vírusőrület című könyv első kiadását, de ez 2020-ban időszerűbb, mint valaha. Dr. Gerald Bray Zürich. Thorsten Engelbreit újságíró és Klaas Könlein kielibelgyógyász már 15 évvel ezelőtt adta ki a Vírusőrület című könyv első kiadását, de ez 2020-ban időszerűbb, mint valaha. Etienne de Harven, a Torontói Egyetem patológus professzor emeritusa az előszóban írja, ugyanis egyáltalán nem tapasztalunk vírusjárványokat, félelemkeltés járványokat tapasztalunk. És mindkettő a média és a gyógyszeripar meghatározóan felelőse félelmek táplálásáért, ami viszont ismét fantasztikus nyereséget biztosít. A víruskutatás ezen területeiről származó tudományos hipotézisek gyakorlatilag soha nem alapulnak olyan tényeken, amelyeket kontrollvizsgálatok támasztanának alá, és amelyek végső soron bizonyíthatók lennének. Inkább az a helyzet, hogy a javasolt téziseket egyszerűen konszenzus útján hozzák létre, vagyis a tudomány milliárdos játékának nagyhatalmú szereplői közötti megállapodással. Ez a konszenzus ezután villámgyorsan dogmává válik, amelyet mindenekelőtt a média által kvázi vallásos jelleggel újra és újra terítenek, és végül örökkévalóvá tesznek. Dr. Med. Joachim Mutter, higiéniai és környezetgyógyász szakorvos a Vírusőrületet korunk egyik legfontosabb felvilágosító könyvének tekinti, amely a több mint 150 éve érvényben lévő dogmák és tévedések meghaladásához vezethet. A könyv közérthető módon és tudományos adatokkal alátámasztva mutatja meg, hogy korunk járványai közül azok többsége, amelyeket a médiában horrorhírként adtak el, AIDS, madárinfluenza, BSE, hepatitis C, egyáltalán nem létezik vagy ártalmatlan. Éppen ellenkezőleg, a pánikkeltés és a vakcinákban található mérgező anyagok sok olyan betegséget okozhatnak vagy súlyosbíthatnak, amelyek az utóbbi időben jelentősen megszaporodtak, például allergiák, rák, autizmus, autoimmunbetegségek és az idegrendszer megbetegedései. Sajnos a régi hibák dr. Mutter által előrejelzett meghaladása még nem történt meg, amint azt a COVID-19-et körülvevő, világszerte sikeresen táplált hisztéria mutatja. Ennél is fontosabb lenne a vírusőrületben leírt megismerési eredmények minél szélesebb körű terjesztése. Az alábbiakban néhány lényeges szempontot példaként kiragadva említünk, a könyv jellegzetes állításaira hivatkozva. Az egydimenziós mikrobaelmélet. A 19. század közepén egy paradigmaváltás történt az orvostudományban, egy elfordulás a betegségek kialakulásának komplex, holisztikus szemléletétől egy monokauzális és egydimenziós gondolkodásmód irányába. A természettudományok túláradó eufóriája során a specifikusság képzetét, vagyis hogy az egészen speciális kémiai vagy fizikai jelenségeknek egészen speciális okai vannak, egyszerűen átvitték az orvostudományba. Ennek az lett a következménye, hogy a modern ember a saját felvilágosodása alapján szilárdan hiszi, hogy bizonyos, specifikus betegségek nagyon specifikus tényezőket feltételeznek, és ezért azokat nagyon speciális gyógyszerekkel vagy tablettákkal lehet sikeresen leküzdeni. Az új gondolkodásmódot döntően a mikrobiológia alakította ki, amelynek kialakulása a 19. század végén kezdődött, és amely bizonyos, specifikus mikroorganizmusokat, baktériumokat, gombákat, később vírusokat, a nagyon specifikus betegségek okaként nevezett meg, beleértve a tömeges betegségeket, mint például a kolerát vagy a tuberkulózist. Az úgynevezett mikrobaelmélet alapítói, Louis Pasteur és Robert Koch kutatók már életükben az orvostudomány olimposzára emelkedtek. Így a mikrobaelmélet sarokkövévé vált a modern orvosbiológia alapformulájának és a csodatabletták által a folytatott keresésének, egy betegség, egy gyógyszer. Bármennyire lenyűgöző ez az egyszerű monokauzális képzet, annyira kevés köze van az emberi testben lezajló összetett eseményekhez. A betegségek messze túlnyomó többségének egynél több oka van,
ezért az egy csodatabletta keresése a legtöbb esetben reménytelen vállalkozás marad. Ezen kívül csak egyszer kell tisztázni, hogy baktériumok, gombák és vírusok mindenütt jelen vannak, a levegőben, az ételeinkben, a nyálkahártyánkon, és mégsem vagyunk folyamatosan betegek. Szintúgy nem mindenki betegszik meg, ha egy olyan betegség, amelyet általában fertőzőnek tekintenek, kitör, ez egyértelmű hivatkozás arra, hogy a mikrobák, bármennyire is lehetnek potenciálisan patogének, nem lehetnek a betegség egyedüli okai. Nem véletlen, hogy Louis Pasteur halálos ágyán elismerte, a mikroba semmi, a táptalaja minden. A mikrobák, mint kényelmes bűnbakok. Az emberek rendkívül fogékonyak arra a gondolatra, hogy bizonyos kívülről támadó mikrobák okozzák még az olyan, igen súlyos betegségeket is, mint például a SARS, tüdőgyulladás, vagy a hepatitis C, májkárosodás. Egyrészt az emberek előszeretettel hajlanak az egyszerű megoldási koncepciókra, másrészt az olyan, ellenségképpen való gondolkodásra, mely lehetővé teszi, hogy egyszerűen megszabaduljunk a betegségeinkért való saját felelősség vállalásától azáltal, hogy egy mikrobára toljuk át azt. De ezzel a túlzott leegyszerűsítéssel szemlélve a sejtek és molekulák láthatatlan, mikrovilágainak eseményei minden, csak nem a valóság. Az élővilág sokkal bonyolultabb annál, mint amit az orvostudomány és a média túl gyakran el akar hitetni velünk róla. Gondoljunk csak arra, hogy a biológia, az élet tudománya még a saját kutatási tárgyát sem tudja meghatározni, és nem létezik az élet tudományos definíciója, Irving Hargrave, biokémikus. Valójában a legpontosabb kutatásokat halott sejteken és szöveteken végzik. Ez egy olyan jelenség, amely különösen virulens, a baktériumok és a vírusok kutatása során óriási probléma, mivel a mindenféle és gyakran nagyon reakcióképes vegyi anyagokkal traktált szövetmintákon végzett laboratóriumi kísérletekből végül alig vagy egyáltalán nem lehet következtetéseket levonni a valóságra vonatkozóan. A baktériumok élhetnek emberek nélkül, de emberek nem baktériumok nélkül. Néhány órával a születés után egy újszülött összes nyálkahártyájára baktériumok telepednek, amelyek fontos védelmi funkciókat látnak el. Ezek nélkül a milliárdos baktériumkolóniák nélkül a kisgyermek épp úgy, mint a felnőttek nem tudna életben maradni. Csak az emberi emésztőrendszerben a kutatók körülbelül 100 billió mikroorganizmust találtak, amelyek együttesen akár az 1 kilónyi súlyt is elérhetik. Mindenekelőtt ott van a központi kérdés, hogy például tulajdonképpen mi okoz egy tüdőgyulladást, mert azzal még semmit sem válaszoltak meg, hogy a mikrobákat halálos ellenségek kinyilvánítják és kitekerik a nyakukat. Ha alaposan megvizsgáljuk a betegség stádiumait, különösen gyulladásos folyamatok esetén, akkor a betegség kezdetén a szervezet valamilyen károsodása áll és csak azt követően kezdődik meg a baktériumaktivitás. Ha túlhűtés, hipotermia révén megrongáljuk a légúti nyálkahártyáinkat, akkor törvényszerű, hogy azok a baktériumok lépnek síkra, amelyek a súlyosságtól, a hipotermia időtartamától és az érintett személy állapotától függően lebontják a megtámadott sejteket, és kiválasztódáshoz, huluthoz vezetnek. Ez megmagyarázná azt is, amit az uralkodó orvostechnikai modell nem képes megragadni, miért áll mindig olyan sok mikroorganizmus rendelkezésre, ideértve azokat is, amelyek tűzveszélyesek, mint például a tuberkulózis bacillus, streptococcus vagy staphylococcus, anélkül, hogy felismerhető károkat okozna. Mivel csak akkor válnak ártalmasakká, ha elegendő mennyiségű táplálékuk van, például toxinok, anyagcserevégtermékek, helytelenül emésztett ételek és még sok minden más. A vírusok, halálos miniszörnyek. A mikroorganizmusok és azok patológiás folyamatokban betöltött szerepének torz felfogása szintén meghatározta a vírusokkal szembeni hozzáállást. A hivatalos változat szerint ezek csak 20-450 nanométernyiek, milliárdod méter, és ennél fogva sokkal kisebbek, mint a baktériumok és a gombák olyan apróak, hogy csak elektronmikroszkóppal láthatóak, amit először 1931-ben építettek.
Pasteur hívei már a 19. században használták a vírus kifejezést, de ez csak annak a ténynek köszönhető, hogy a latin kifejezést méreg értelemben használták olyan szerves struktúrák leírására, amelyeket nem lehetett baktériumként azonosítani. Az ellenség képmintája működött. Ha nem található baktérium, akkor egy másik kórokozónak kell felelősnek lennie a betegségért. Goethe Mephistója volt a szó keresztapja, mert hol a fogalom hiányos, idején lelhetsz kellő szót oda. Az intézményesült víruskutatás és orvostudomány ma abból indul ki, hogy a vírusok esetében patogén, fertőző csírákról van szó, amelyek parazita módon aktívan terjednek és szaporodnak a sejtekben, végül megtámadják és néha megölik a sejteket. Erre azonban nincs tudományos bizonyíték. Ezért mindenekelőtt logikus módon bizonyítani kell az úgynevezett gyilkos vírusok létezését. És a problémák már itt kezdődnek. Mivel soha nem vettek vért betegtől, mint következetes és tiszta bizonyítékot, és nem különítettek el közvetlenül ebből a vérből egyet sem az említett vírusokból teljes genetikai anyaggal, genom és a vírusburokkal együtt tisztított formában és végül elektronmikroszkópos felvétellel, sem a H5N1, madárinfluenza, sem az úgynevezett hepatitis C vírus, sem a HIV, sem pedig sok más részecske esetében, amelyeket hivatalosan vírusnak hívnak, és amelyeket agresszív vadállatokként ábrázolnak. 2005-ben a két szerző levelet írt a németországi Robert Koch intézethez, és tanulmányokat kért annak tökéletes bizonyítására, hogy az említett vírusokat kimutatták és azok kórokozók. Sajnos, többszörös kérés ellenére nem kaptak egyetlen tanulmányt sem. A közvetett bizonyítási módszerek megkérdőjelezhetősége. De miből következik az, amit állandóan feltételeznek, hogy ez vagy az a vírus létezik és fertőzés révén betegséget okozhat? Ennek az a magyarázata, hogy a hivatalos vírustudomány már régóta elhagyta a közvetlen természetmegfigyelés útját és ehelyett úgynevezett közvetett bizonyítási eljárásokat alkalmaz, mint például az antitest és PCR-teszteket. Ezek a módszerek azonban olyan eredményekhez vezetnek, amelyeket önmagukban véve megalapozottan lehet kevésnek vagy akár egyáltalán nem meggyőzőnek tekinteni. Így az antitesttesztek csak antitesteket mutatnak ki, nem azt a vírust, amelyre az antitestek reagálnak. Ez azt jelenti, hogy mindaddig, amíg a vírust, illetve a sejtrészecskét, antigént nem határozták meg pontosan, senki sem tudja megmondani, hogy ezek az antitesttesztek mire reagálnak. Ezek nem specifikusak. Nincs ez másként a PCR-rel, polimerázláncreakció sem, amelyet genetikai szekvenciák, azaz kis genetikai szeretkék kimutatására használnak, majd milliószor megsokszorozzák azokat. Még a PCR-nek is abban áll a jelentősége, hogy jelzi a szervezet egyfajta immunválaszát, vagy semlegesebb módon fogalmazva, valamilyen típusú zavart vagy aktivitást a sejtek szintjén. Azonban egy olyan vírust, amelynek jellemzőit korábban nem határozták meg, a PCR sem tud kimutatni, éppen azért, mert a pontos vírus meghatározást nem hajtották végre. Ide tartozik az is, hogy ezek a rövid darabkák, amelyeket a PCR segítségével tettek megtalálhatóvá, genetikai értelemben nem teljesek, és még a gén meghatározásának sem felelnek meg. Ennek ellenére azt feltételezik, hogy azok egy adott vírus teljes genetikai anyagát összebarkácsolt formában leképezik. Mégse prezentál senki egy olyan munkát, amely elektronmikroszkópos képeket mutatna replikált vírusról. De még ha abból is indulunk ki, hogy a laboratóriumban megtalálhatóvá tett részecskék, antigének és géndarabkák, az említett vírusokkal azonosak, akkor ezzel még semmi esetre sem bizonyított, hogy a vírusok az okai a szóban forgó betegségnek, ha a páciensek egyáltalán betegek, ami igen gyakran nem így van. Felmerül a kérdés, még ha feltételezzük is, hogy egy vírus sejteket pusztít el egy kémcsőben, in vitro, ez vezethet-e önmagában ahhoz a végkövetkeztetéshez, hogy ez a tapasztalat átvihető az élő szervezetben, in vivo, zajló eseményekre. Sok érv szól ez ellen.
Mert a vírusoknak nevezett részecskék olyan szejtkultúrákból származnak, in vitro, amelyek részecskéi genetikailag is degenerálódhatnak, többek között azért, mert kémiai adalékanyagokkal, például növekedési faktorokkal vagy erősen oxidáló szubstanciákkal bombázták őket. Az orvosi Nobel-díjas sír Macfarlane Burnett, Genes, Dreams and Realities című könyvében, 1971, nézetei szerint az orvostudomány modern laboratóriumi kutatásai alig bírnak közvetlen jelentőséggel a betegségek megelőzésében vagy az orvosi ellátás javításában. De a hivatalos orvostudomány kerüli ezt a témát, mint ördög a szentelt vizet. Ehelyett megpróbálják kimutatni a részecskék patogenitását olyan kísérletekkel, amelyek aligha lehetnek homályosabbak, például úgy, hogy a tesztszubsztrátot közvetlenül kísérleti állatok agyába injektálják, bár ez nem életszerű, és nem állít semmit a betegséget okozó hatásokról. Ebből kiindulva van alapja annak a vélekedésnek, hogy a vírus vagy az, amit vírusnak neveznek pusztán tünet, vagyis egy betegség eredménye. A hagyományos orvostudomány ragaszkodik Pasteur és Koch ellenségképet kreáló gondolkodási szablonjához, és egyszerűen elmulasztotta figyelemmel kísérni azt az elgondolást, hogy a testsejtek maguk is elkezdhetnek vírust termelni, például stressz hatásokra reagálva, kulcsszó, endogén, azaz a testsejtekben képződő részecskék. Ennek alapjaként elgondolható az oxidatív stressz, amelyet toxikus drogok vagy immunszupresszív gyógyszerek, például antibiotikumok és vírusellenes szerek váltanak ki. Az első mikrobavadászok, mint tudományos csalók. Szimptomatikus az egész vírusőrületre nézve, hogy a két kutató, Pasteur és Koch tudományos csalók voltak. A The Lancet szaklap 2004-ben azt írta, hogy Pasteur dicsőséges kutató volt, aki téves feltevésekből indult ki és az egész világot megvezette két legfontosabb kísérletével. A mikrobákkal szemben viseltetett egyenesen fanatikus gyűlöletében Pasteur valójában egy őrült egyenlőségtételből indult ki, azaz egészséges, szövet, ami steril, csíramentes. Ez a feltételezés hamis, és állatkísérletek útján már régen megcáfolták, melyek során a csíramentesen tartott állatok néhány nappal a születés után mind meghaltak. Ezen túlmenően közismert nevén Tricky Lewis szándékosan hazudott azon oltási kísérleteiről, amelyek okán a kutatóistenek Olimposzára emelkedett. Ezt azonban csak 1995-ben tette közzé Gerard Geison, a Princetoni Egyetem orvostörténésze, mert Pasteur szigorúan titokban tartotta munkafeljegyzéseit, és úgy rendelkezett családjának, hogy a könyveknek halála után is mindenki elől elzárva kell maradniuk. A modern orvostudomány második fénylő alakja, Robert Koch német orvos valójában egy üzleti gondolkodású csaló volt. A túlméretes egóval rendelkező mikrobavadász 1890-ben egy berlini kongresszuson bejelentette, hogy csodás gyógymódot fejlesztett ki a tuberkulózis ellen. A világ nyilvánosságának reakciója kezdetben lenyűgöző volt, de nem sokkal ezután jött a nagy koppanás, amint a hirdetett tuberkulin katasztrofális kudarcot vallott, és egyik hullaszállító követte a másikat a tüdőgyógyászati intézetek előtt. Az igazi Jakob nevű szatirikus lap így gúnyolódott: Koch professzor úr mutathatna már egy gyógyszert a csalásmánia bacillusok ellen. Pasteur mintájára kezdetben Koch is szigorúan titokban tartotta a feltételezett csodaszerek összetételét. A tudomány az őszinteségből és annak a lehetőségéből él, hogy más kutatók ellenőrizhetik a tett kijelentéseket. A Nature magazin 2005-ös, tudósok körében végzett körkérdésében a kutatók egyharmada elismerte, hogy nem riad vissza a csalástól, és bizonyos adatokat, melyek nem feleltek meg nekik, egyszerűen csak félretoltak. Gyakorlatilag senki sem vette a fáradtságot a kutató kollégák által bemutatott adatok és eredmények valódiságának ellenőrzéséhez. Az ilyen minőségellenőrzéseket idő- és pénzpazarlásnak tekintik és ezért nem finanszírozzák. Ehelyett az újdonságok hajszolására és arra koncentrálnak, ami ezáltal magas profitot ígér. Az úgynevezett peer review rendszer,
amely szerint más szakértők anonim módon értékelik a kutatási projektek javaslatait és tervezett szakcikkeket, minőségbiztosításként csak függ farevél. Richard Smith, aki hosszú évek óta a British Medical Journal vezetője, a következőket írja erről: a peer review-vel könnyű visszaélni, hatástalan a durva hibák feltárásában és szinte haszontalan a csalások felfedésében. Az AIDS mint multimilliárd dolláros biznisz. ...1976-ban érkezett meg a sertéspestis katasztrófa az Egyesült Államokba. Egy újonc katona összeesett menetelés közben, és járványszakértők azt feltételezték, hogy sertéspestis vírust izoláltak a tüdejéből. Az egészségügyi establishment és különösen a CDC parancsára Gerald Ford amerikai elnök sürgette valamennyi amerikait, hogy oltassák be magukat a küszöbön álló halálos sertéspestis járvány miatt. Akkoriban az 1918-as pandémiával, spanyol náthával példáloztak, mint horrorforgatókönyvvel. Körülbelül 50 millió amerikai állampolgár pánikba esett, és beinjekcióztatott magának egy anyagot, amelyet sietve dobtak piacra és amely bizonyos esetekben, a jóhiszemű emberek 20-40-ánál erős mellékhatásokat váltott ki, beleértve bénulást és haláleseteket. Ez milliárdos kártérítési követeléseket okozott, és a CDC vezérigazgatójának, David Spencernek az állásába került. Az ügy keserű iróniája, hogy sertéspestisről egyáltalán nem, vagy csak nagyon ritka esetekben tudósítottak. Annak érdekében, hogy rehabilitálhassák magukat és igazolhassák létezésüket, a CDC-nek új ellenségre volt szüksége, ideális esetben egy mikrobára, mivel a fertőző betegségek témája a 20. században a leghatékonyabbnak bizonyult, ha arról volt szó, hogy elnyerjék a közvélemény figyelmét és az államról kutatási célú pénzeket gomboljanak le. A HIV-AIDS tézis mentőövként szolgált az amerikai járványügyi hatóságok számára. Így esett, hogy a 80-as évek elején a National Cancer Institute összes régi vírusvadászai hosszú ideje azt az elméletet képviselték, hogy a rákot vírusok okozzák, egyszerűen csak kicserélték az ajtójukon a névtáblát és gyorsan észkutatókká váltak és indulásként egyszer csak egy $1 milliárd ajándékot kaptak Ronald Reagan amerikai elnöktől, számol be a kémiai Nobel-díjas Kerry Moore is. Bárki, aki tanúja volt a 80-as éveknek, még jól emlékszik arra, hogyan terjedt az AIDS pánik. A HIV-et azonban, amely állítólag egy különleges retrovírus, tiszta formában soha nem mutatták ki. Ahogy az egészségügyi establishment képviselői elismerik, nincs tudományos bizonyíték arra, hogy a HIV okozna az AIDS-et. Az alkalmazott különféle vizsgálati módszerek nem meggyőzőek. Ellenben rengeteg bizonyíték van arra, hogy az AIDS, amely tucatnyi régóta ismert betegség konglomerátuma, döntően magyarázható mérgező, toxikus, drogok és gyógyszerek, antivirálisok, antibiotikumok stb. Szedésével és alultápláltsággal. Ezzel a magyarázattal nem lehet pénzt keresni. Ezzel szemben több milliárdos profit nyerhető vírushipotézisekkel, azaz oltások, PCR és antitesttesztek, valamint antivirális gyógyszerek eladásával. Ennek megfelelően mindent megtesznek annak érdekében, hogy mindig új vírusokat kereszteljenek el és tegyenek felelőssé régóta ismert betegségekért. Az 1918-as világjárványról. Különösen tanulságosak az 1918-as spanyol náthával kapcsolatos érvelések. Hogy a rejtélyes tömegbetegséget jobban felbecsüljék, 1918. novemberében Bostonban egy megfertőzési kísérletet hajtottak végre önkéntes, egészséges tengerészekkel, akiket szolgálati vétség miatt bebörtönöztek, és akiknek cserébe megígérték, hogy kegyelmet kapnak. De azon folyamatok szimulálására tett minden erőfeszítés ellenére, amelyek általában akkor fordulnak elő, amikor az ember influenzával fertőződik, például 10 különböző beteg kirélegzett levegőjét belélegzik, amíg azok percekig az arcukba köhögnek, egyetlen egészséges ember sem betegedett meg.
Egy hasonló kísérlet San Franciscóban ugyanezt a negatív eredményt hozta. Egy betekintés a történelemkönyvekbe és a statisztikákba azt mutatja, hogy járványok mindig akkor fordultak elő, amikor az emberek immunrendszere meggyengült, mivel az étel és a tiszta ivóvíz nagymértékű hiánya állt be, csak úgy, mint az 1918-as világjárvány idején. Számos forrás beszámol arról is, hogy a tömeges oltások jelentősen hozzájárultak a világjárványhoz. Az amerikai szerző, Eleanor McBean, aki személyesen átélte ezt az időszakot, többek között a következőkről tudósít. Gyakorlatilag az egész lakosságot toxikus oltóanyag szérummal és ezáltal több mint egy tucatnyi betegséggel oltották be, beleértve a tífuszt, diftériát, tüdőgyulladást, himlőt, poliót. Amikor mindezek az orvosok által előidézett betegségek kitörtek, az egyszerűen tragikus volt. Ez a világjárvány 2 évig elhúzódott. És úgy tartották életben, hogy további mérgező gyógyszereket adtak be az orvosok, hogy megpróbálják a tüneteket elnyomni. Amennyire ki tudtam deríteni, csak az oltottakat érintette az influenza, a spanyolnátha. Azok, akik megtagadták az oltást, megmenekültek az influenzától. Míg a hivatásos orvosok praxisában vagy kórházaiban az influenza páciensek 33%-a meghalt, addig azok a célirányos kórházak, amelyek nem alkalmaztak semmilyen gyógyszert, hanem vízkezelésekkel, fürdőkkel, beöntésekkel, böjtel és más egyszerű gyógymódokkal dolgoztak, majdnem 100%-os gyógyulási arányt értek el. A nagy sertésinfluenza svindli. Néhány fontos tény a sertésinfluenzáról, 2009 nyaráról. Még a hivatalos források szerint is az úgynevezett sertésinfluenza épp oly ártalmatlan, mint egy átlagos vírusos influenza, amint azt minden évben tapasztaljuk. A diagnózis kizárólag laboratóriumi vizsgálatokon alapul, amelyek nem vírusokat mutatnak ki, hanem bizonyos fehérje és génmolekulákat, amelyek minden emberben tömegesen jelen vannak. Hogy ezek a molekulák a patogén vírusokhoz tartoznának, ez csak az USA járványügyi hatóságának, a CDC-nek nem bizonyított feltételezése. Ahol sokat tesztelsz, ott sokat is fogsz találni. A virológusok úgy viselkednek, mint valami főpapok, akik egy képzett démon elleni hadjáratot vezetnek és a tudatlan embereknek pazardíjazásért, adódollármilliárdokért, Tamiflu és oltások formájában hatástalan bűnbocsánati leveleket, búcsúcédulákat árusítanak. Azokat a kutatási eredményeket, amelyek nem szolgálják a víruspánik gerjesztését, alapvetően ignorálják, mert ez veszélyeztetheti a karriert, a kutatási pénzeket és Nobel-díjakat és természetesen adományozóik szinte hihetetlen eladásait. Az, állítólagos, pandémiák még jövedelmezőbbek, mint a háborúk. A világméretű pandémiás pánikkeltés tényleges haszonélvezői, azaz a gyógyszergyártó koncernek, meghatározó befolyással bírnak a világméretekben hangadó amerikai egészségügyi hatóságokra. A vírusellenes gyógyszerek, oltások és labortesztek gyártói további több 10 milliárd eurós értékesítésre számítanak világszerte. Az új oltások engedélyezési tanulmányait a kezdetektől úgy tervezték meg, hogy azok nem tesznek lehetővé semmilyen állítást a tényleges védőhatásról. A német regisztrációs hatóság, a Paul Ehrlich intézet a gyártók külsős marketing kirendeltségeként viselkedik. Engelbrecht és Könlein szerint nehéz elhinni, de évtizedek óta az egyik vírusázt a másik után hajtották át a világfalun a HIV, AIDS-től a hepatitis C-en és a SARS-on át a madárinfluenzáig, H5N1, és a világközösséget a vírusvadászok újra és újra lépre csalják. 2009-ben az úgynevezett sertésinfluenza vírust az emberiséget fenyegető szörnyé pumpálták fel és a nyilvános diskurzust diktáló mainstream média ismét nagyjában egészében csak azt mondta fel, amit a korrumpált egészségügyi hatóságok nekik előre kiadtak. Márpedig a sertésinfluenza témájánál is a bizonyítékokkal nagyon gyengén álltak. Konkrét bizonyíték a vírusról, amely a betegséget állítólag kiváltotta, nem volt. Következtetések.
Aki szilárd alapot szeretne kapni a koronavírus körüli világszerte példátlan hisztéria megítéléséhez, annak ehhez a könyvhöz kell nyúlnia. Épp most jelent meg a 2020-as 7. bővített kiadása, még az orvoslásban laikusok számára is jól érthetően megírva, feltétlenül érdemes elolvasni. Klass Könlein társszerző interjúkban többször is szakszerűen és kritikusan foglalt állást a koronapánikkal kapcsolatban. Ezen recenzió keretein belül még Rudolf Steiner, az antropozófus orvoslás megalapítója, tanácsai mentén sem lehetséges a járványok hátterébe belemenni. Dr. Med. Christian Büttner néhányat ezek közül forrás megjelölésekkel a Hauscham-Stalten magánklinika honlapján a koronapandémiára vonatkozó gondolatai közt összegyűjtött. Mindenesetre a Vírus van könyv lenyűgözően igazolja, hogy Rudolf Steiner többször helyesen mutatott rá arra, hogy a mikrobák nem a betegségek okai, hanem azok kísérő jelenségei. Végső kicsengésként álljon itt egy idézet a híres feltalálótól, Thomas Alva Edisontól, 1847-1931, akinek figyelemre méltó kijelentését a Vírusőrület C. könyv egyik fejezete elején idézi: a jövő orvosa nem gyógyszert fog adni, hanem felébreszti betegei érdeklődését arra, hogy gondosan vigyázzanak a testükre és étrendjükre, és alkossanak gondolatokat a betegségek okairól és megelőzéséről. Megjelent Thomas Heck briefjében, 2020 április. The end of germ theory. The nearly 460-year-old idea that germs, and more recently theoretical viruses, cause illness, disease, and death is known as the germ theory of disease. The reason it cannot be called germ fact to this day is because there are two very simple ways to prove it. Both have been done, and not only could they not prove it, but both disproved it. A csíraelmélet vége. Közel 460 éves gondolat, hogy a kórokozók és újabban az elméleti vírusok betegségeket, fertőzéseket és haláleseteket okoznak. Ez a betegség csíraelmélete. Azért nem nevezhető ma csíraténynek, mert két nagyon egyszerű módja van ennek bizonyítására. Mindkettő megtörtént, és nem csak, hogy nem tudták bebizonyítani, hanem mindkettő meg is cáfolta. Ez nem azt jelenti, hogy ne lennének más bioelektromos mechanizmusok, biorezonáns kommunikáció és közös mentális, gyógyszerészeti és környezeti tényezők, amelyek azt a látszatot kelti, hogy bizonyos emberek ugyanazokat a méregtelenítési tüneteket kapják, amelyeket betegségnek vagy sejtbetegségnek nevezzük, miután egymás közelében vannak. A film végén foglalkozunk majd ezzel, de amint látni fogod, nem a baktériumok vagy az elméleti vírus részecskék okozzák ezt a jelenséget. Az első nagyon egyszerű módszer a csírafertőzés elméletének bizonyítására az, hogy egészséges emberek százait minden lehetséges módon kitesszük a beteg emberek leheletének, testnedveinek és megvizsgáljuk, hogy ezek az egészséges emberek megbetegednek-e a kitettségtől. Ezt az 1918-as állítólagos spanyolnátha járvány idején megtették. Írta dr. Milton J. Rosenau az amerikai haditengerészet és az Egyesült Államok közegészségügyi szolgálatával együtt. Az önkéntesek mindegyike a leginkább fogékony életkorú volt, többnyire 18 és 25 év közöttiek. Csak néhányan voltak 30 év körüliek, és valamennyien jó fizikai állapotban voltak. A 100 önkéntes közül egy sem volt influenzás. Eleinte meglehetősen óvatosan jártak el az adagolással. Azt állították, hogy a tiszta influenza bacillus tenyészetet meglehetősen mérsékelt, vagy kis mennyiségben néhány egészséges önkéntes orjukaiba permetezték. Ezeknek a kísérleteknek mindegyike negatívnak bizonyult. Ez azt jelenti, hogy azok az önkéntesek, akik spanyolnáthás emberektől kaptak baktériumot és azt az orjukba permetezték, nem betegedtek meg influenzában. Ezért merészebbek lettek. Kiválasztottak 19-et a 100 önkéntesünk közül,
és mindegyiküknek egy nagyon nagy mennyiségű keveréket adtak a Pfeiffer bacillus 13 különböző törzséből, amelyet frissen szereztek a tüdőből a boncolások során, vagyis tüdőgyulladásban meghalt holttestekből származó tüdőfolyadékból. Ezt a 13 holttestből származó organizmust porlasztóval permetezték az orrukba, a szemeikbe és a torkuk hátsó részeibe is, amit az egészséges önkéntesek közben be is lélegeztek. Saját becsült számok szerint több milliárdnyi ilyen bakteriális organizmust használtak így fel, de az egészséges önkéntesek egyike sem betegedett meg. Ezután összegyűjtötték a beteg emberek szájából, orrából, torkából és tüdőhörgőiből a nyálkaváladékokat, és ezt a keveréket vitték át az egészséges önkénteseikbe. Az orrváladékot a beteg orrjukaiból tálcára fújtatták, a hörgőnyálka hártyáját köhögéssel nyerték ki a tüdőből, majd az orrjukak nyálka felszínéről, valamint a torok nyálka hártyájáról is mintát vettek. Mindezt összekeverték, és bepermetezték minden orrjukba, az egészséges önkéntes torkába, miközben a szemükre és szemükbe is permetezték. Ezek közül az emberek közül senki sem lett beteg. Ugyanabból a keverékből egy részt megszűrtek és befecskendezték a többi önkéntesbe, de nem járt eredménnyel. Egyikük sem lett beteg. Ezután új takony és nyálka mintákat vettek új beteg emberektől. Ezúttal sokkal nagyobb mennyiséget permeteztek az orrjukakba, a torokba és a szembe. Végül lenyelették az egészséges önkéntesekkel a beteg nyálka maradékát, de egyikük sem lett beteg. Következő. Megpróbáltak azonnali közvetlen átadás betegről egészséges emberre. Kis vattacsomókat tettek a pálcikák végére, és a beteg nyálka hártyáját közvetlenül orrból orrba és torokból torokba juttatták a 19 egészséges önkéntesnek. A torok tenyésztéséhez egy speciális torokcsövet használtak, hogy ne csak a mandulákról, hanem a hátsó orgaratból és a torok hátsó részéből is hozzájussanak az anyaghoz. Az egészséges önkéntesek közül, akik a betegekből közvetlenül az átvitt anyagot kapták, egy sem betegedett meg semmilyen módon. Ezt az eljárást mint a 19 önkéntesen legalább kétszer, néhányukon háromszor is elvégezték, de egyikük sem lett beteg. Ezután vérinjekciós kísérlettel próbálkoztak. A betegektől származó vért mint a 10 önkéntesbe befecskendezték, de egyikük sem lett beteg. Így aztán sok nyálkaanyagot gyűjtöttek össze a betegek felső légútjaiból, Mandler szűrőn átszűrték és a szűrletett tűvel befecskendezték a 10 új önkéntesbe. Egyikük sem lett beteg. Ezután egy egészséges önkéntest vezettek egy beteg betegágyához, aki leült a betegágya mellé. Kezet fogtak, olyan közel kerültek, amennyire csak lehetett, és 5 percig beszélgettek. Az 5. perc végén a beteg olyan erősen lélegzett ki, amennyire csak tudod, miközben az önkéntes szájkosárral egymással szemben kb. 2 hüvelyk távolságra azt az utasítást kapta, hogy a betegtől származó kilégzett levegő egyidejűleg lélegezze is be. Ezt egymás után 5 alkalommal megismételték, majd a beteg páciens 5 alkalommal köhögött közvetlenül az egészséges önkéntes arcába. Mindezek után áthelyezték az egészséges önkéntest a következő kiválasztott beteghez, és megismételték az egész eljárást, amíg mind a 10 egészséges önkéntes meg nem tette ezt 10 beteg emberrel egymás után. Azután 7 napon keresztül mindannyiukat gondosan figyelték. És igen, jól tippeltél. Egyikük sem lett beteg. Egy sem. Kipróbáltak egy másik kísérletsorozatot 50 emberrel, ami szintén kudarcot vallott, de ebben a kísérletleírásba nem ment bele részletesen, mert szerinte túl hosszú volt a magyarázat. Kipróbáltak egy másikat 6 emberrel, ami szintén nem sikerült, aztán feladták. Nemhogy nem bizonyították, hogy a spanyolnátha fertőző, hanem egyértelműen meg itt cáfolták. Dr. Rochenau nem is az első, aki kudarcot vallott, mert írása végén arra hivatkozik,
hogy már tudta, hogy dr. McCoy és dr. Ritchie hasonló kísérleteket végzett a San Francisco melletti Kecskesziget karanténállomáson, ahol olyan önkénteseket vettek igénybe, akik egyáltalán nem voltak kitéve a spanyolnáthajárványnak, de ők is negatív eredményeket értek el. Nem tudták reprodukálni a betegséget. Bizony láthatjuk az 1919. január 10-én megjelent Közegészségügyi Jelentések című újság címlapján. Néhány érdekes, bár sikertelen próbálkozás az influenza kísérleti átvitelére. A San Franciscói angyal vagy a Kecske-sziget karanténállomás kísérleteit dr. GW. McCoy, az Egyesült Államok közegészségügyi szolgálatának munkatársa és Devin Ritchie hadnagy az amerikai haditengerészet munkatársa végezte. Egy 10 fős csoportot 2 darab 5 fő csoportra osztottak. Az egyik csoport 8 Pfeiffer bacillus baktériumtörzsből készült folyékony tenyészet nehéz szuszpenzióját kapta orron keresztül, szűrés nélkül. A másik csoport ugyanazt a keveréket kapta, de átesett a Berkefeld gyertyatisztítón. Eredmények negatívak voltak, a 7 napos megfigyelés után senki sem lett beteg. Ezután 40 önkéntes 4x10 fő csoportba soroltak. A betegektől az influenza megjelenésétől számított egy 2 napon belül a felső légúti járataiból származó folyékony váladékot és nyálkahártya váladékot gyógyszercseppentővel és porlasztóval is az önkéntesek orrjárataiba juttatták. Az eredmények minden esetben negatívak voltak, ami az influenza reprodukcióját illeti, senki nem betegedett meg. Ezt követően egy akut influenzás beteg felső légútjárataiból vett nyálkából és váladékából szűrt folyadékot készítettek és a cseppentővel 2 önkéntes szemében csepegtették. Ezután ugyanezt az anyagot befecskendezték a 3 önkéntes bőrébe. Az eredmény minden esetben negatív volt. Egyikük sem lett beteg. Így végül akárcsak dr. Rochenau, vért vettek egy influenzás betegtől, és egy egészséges önkéntesbe injekciózták, negatív eredménnyel. Nem lett beteg. Hogyan lehetett a spanyolnátha valami rendkívüli fertőző betegség? Ha az orvosokból és önkéntesekből álló csapatok belegörnyedve vagy cigánykereket vetve több 100 önkéntessel próbálkozással sem tudtak egyetlen embert sem megbetegíteni. A rövid válasz, nem lehetett. Körülbelül ugyanebben az időben 1919. októberében egy orvosi folyóirat egy New York-i orvos Alfred Hess a szerkesztőnek szánt levelét olvassuk, melynek címe: További kutatások szükségesek a kanyaró és a bárányhimlő fertőző képességével kapcsolatban. Dr. Hess írta a szerkesztőnek: Nemrég olvastam a folyóiratban dr. Schellartz cikkének kivonatát. Az ember nem fogékony a kanyarós betegek vérével való beoltásra, amelyet John Hopkins kórházban végeztek 1919. szeptemberében. Dr. Hess ezt írta a szerkesztőnek. Figyelemre méltó, hogy dr. Schellartz nem tudta előidézni ezt a rendkívüli fertőző betegséget a fertőzött egyének vérével vagy orrváladékával egészséges önkéntesekben. Nem sokkal ezelőtt viszont hasonlót tapasztaltam a bárányhimlővel kapcsolatban. Így már 2 olyan betegséggel állunk szemben, a 2 legfertőzöttebb betegség az endémiás betegségek közül a világ ezen részén, amelyeket képtelenek vagyunk mesterségesen emberről emberre továbbítani. Figyelemre méltó az is, hogy a spanyolnáthajárvány kellős közepén nem említi a spanyolnáthát a 2 legfertőzőbb endémiás betegség egyikeként a világ azon részén. De még figyelemre méltóbb, hogy itt van még 2 olyan orvos, akinek nem sikerült fertőzés, átvitelt előidézniük 2 másik állítólagos fertőző csírabetegséggel sem. Ahogy 1918-as spanyolnáthajárványtól 1949-ben az 1950-es évek elején végzett gyermekbénulás kísérletek felé haladunk, pontosan ugyanabba a problémába ütközünk. Dr. Eleanor McBean elmondja nekünk az 1957-ben megjelent, a Mérgezett tőű című könyvének 105 oldalán. Az egyik legelterjedtebb gyermekbénulás járványok 1949 során a New York-i Állami Egészségügyi Minisztérium által készített részletes tanulmányából nem derül ki, hogy a gyermekbénulás elkapása terjedése a betegség más áldozataival való határozott érintkezés által alakult-e ki.
Az Egyesült Államok Közegészségügyi Szolgálatának tanulmányaiban ugyanezt a negatív választ találta a későbbi gyermekbénulás kitörése során is. Vagyis megtudták, a betegség nem fertőző. A Time magazin a felmérések váratlan feltárását azzal kommentálta, hogy hogy az emberek mikor és hol kapják el a gyermekbénulást, rejtély marad. Az a feltételezés, értsd, nulla tényen vagy bizonyítékon alapuló feltételezés, hogy a vírusok szájon és orron keresztül jutottak be, arra késztette a kísérletezőket, hogy különböző intézetben kimerítő vizsgálatokat végeznek állatokon és embereken, főként foglyokon és árvákon. Soros fizikai érintkezés által ki voltak téve a gyermekbénulásos betegeknek, torkukat és orrjáratukat gyakran áttörölték betegektől vett olyan anyaggal, amelyekről feltételezték, hogy a vírusokat tartalmaztak. Így módon nem keletkezett gyermekbénulás. Az egyetlen észrevehető utóhatás az volt, hogy a kísérleti alanyok elvesztették íz- és szagérzéküket a tesztpálcákon használt szérumban lévő mérgek káros hatása miatt. Egy ilyen sikertelen gyermekbénulási tanulmányt együtt is meg fogunk vizsgálni a film későbbi részében, hogy magad is meggyőződhess róla. Az 1950-es években és néhány esetben még tovább az orvosok kísérleteztek foglyokon, árvákon, katonákon és még újszülött csecsemőkön is az alanyok teljes beleegyezése nélkül vagy megtévesztve az alanyokat beavatkozás céljával kapcsolatban. Azonban a közvélemény megtévesztése vírusokkal és vakcinákkal morálisan is meghúzza a határt. Gondolj csak bele, ha valamelyik állami élelmiszerügynökség vagy szendvicsbolt folyamatosan azt bizonygatná, hogy ez itt csirkés tésztaleves, de helyette mindig ezt a szendvicset tálalná fel. Mikor kezdenéd megkérdőjelezni ezt az állítást? Annak érdekében, hogy megértsük a Big Pharma nagy gyógyszeripar által szponzorált virológusok gondolkodásának logikai tévedéseit, és meglássuk a Petri csészében végzett kísérletek nyilvánvaló hibáit, amelyeket annak bizonyítékaként használnak, hogy a nem bizonyított csíraelméletük valószínűleg helyes. Újra vissza kell mennünk az időben és meg kell kérdezni, mi az a gyermekbénulás és mi okozta a spanyol náthát, ha nem kórokozók. Dr. Eleanor McBean valójában ott volt, csak úgy, mint két orvos szülei és kollégái, akik az áldozatokat gyógyították. Szerintük ironikus módon a spanyol influenza járvány több mérgező oltóanyag okozta, amelyet több mérgező gyógyszer hozzáadásával életben tartottak. Mindent azok az orvosok tették, akik megpróbálták elnyomni a tüneteket, amelyeket maguk az oltások okoztak. Tudjuk, hogy Rockefeller orvosi kutatóintézet nagyszabású bakteriális agyhártyagyulladás elleni oltási kampányt végzett az amerikai hadseregben 1917-től 1918-ig, melyet Frederick Lamont Gates felügyelte apja Frederick Taylor Gates felügyelete mellett. Láthatjuk az egyik publikált tanulmányt, amelyet 1917 végén a Kansas állambeli Fort Riley-ben végeztek katonákon a spanyol náthajárvány kezdetén, ahol a katonák 4-10 napos időközönként 3 növekvő dózisú bakteriális agyhártyagyulladás elleni vakcinát kaptak. Még ha tudatlanul is oltáspárti vagy, mennél és beadatnál 3 növekvő adag gyermekbénulás, influenza elleni védőoltást vagy COVID-19 oltást 2 hét alatt. Spanyol influenzának hívták, de Spanyolország semleges maradt az első világháborúban. Német tengeralattjárók ellenőrizték partjait, így az USA-nak még katonái és bázisa sem volt Spanyolországban. Az is 6-8 napba telt, hogy a csapatokat hazavitorlázzák Franciaországból az Egyesült Államokban, nem beszélve a többi államba és bázisra való hazajutáshoz szükséges plusz időről. Mégis az első bejelentett spanyol influenzás esetek pontosan ugyanabban az időben törtek ki, nem Európában, hanem szerte az Egyesült Államokban. Itt látható a zöld és sárga színnel megjelölt területeken még Dél-Kaliforniában és természetesen Kansasi Fort Riley-ben is. Ha az Egyesült Államok fontos katonai bázisainak térképét, ahol tömeges oltások zajlottak, a készjárvány kitörési térkép fölé helyezed, ezek pontosan megegyeznek.
Dr. McBean katonai oltási nyilvántartásokban végzett kutatása során kiderült, hogy nem csak bakteriális agyhártya-gyulladás elleni oltást adtak a katonáknak. Ez csak egy volt a katonáknak adott 14-25 típusú oltás közül. Amint azt mi magunk is az imént láthattuk, miután közzétették a COVID-19 vakcina biztonsági adatlapját, amelyről azt reméltük, hogy 75 évig lezárva maradnak, a 30. oldalon több mint 1300 betegség 9 oldalas listája látható, amelyeket már csak egy dózis COVID-19 vakcina beadása és okoz világszerte, és ez csak egy gyártó. Tehát milyen betegségeket kaptak ezek a katonák egyszerre 14-25 különböző vakcina kombinációjától? A katonák közül sokan megőrültek az oltás utáni agyvelő gyulladástól, amit az orvosok selsoknak neveztek. Annak ellenére, hogy sok katona soha nem hagyta el az amerikai földet. A 14-20 mérgező oltóanyag által előidézett konglomerátum betegség zavarba ejtette az orvosokat, mivel még soha nem volt olyan oltási körforgásuk, ahol ennyiféle oltást használtak volna. Az oltások magas lázzal, extrém gyengeséggel, hasikiütésekkel és tífuszra jellemző bélrendszeri zavarokkal jártak. A torokgyík elleni oltás tüdőpangás, hidegrázást és lázat, duzzadt, hamis hártyával eltömődött torokfájást, légzési nehézségből adódó fulladást, majd zihálás és végül halált okozott. Ezt követően a test elfeketedett a pangóvértől, amely fulladás szakaszában oxigénhiányos volt. A kezdeti időkben ezt fekete halálnak hívták. Úgy néz ez ki, mint bármilyen influenza tünet, amit valaha tapasztaltál vagy láttál életedben. A többi vakcina saját reakciókat vált ki, bénulást vagy gyermekbénulást, agykárosodást, állkapocs, zárat és egyebeket. Amikor az orvos megpróbálta a tífusz elleni vakcinák mellékhatásának tüneteit erősebb vakcinával elnyomni, az a tífusz rosszabb formáját okozta, amelyet paratífusznak neveztek el. De amikor kitaláltak egy erősebb és veszélyesebb vakcinát ennek elnyomására, egy még rosszabb betegséget hoztak létre, amire még nevük se volt. Nem akarták elmondani az embereknek, hogy mi is ez valójában a saját Frankenstein szörnyük, amelyet ők maguk hoztak létre oltóanyagaikkal és elnyomó gyógyszereikkel. El akarták hárítani a felelősséget a vakcinákról, ezért spanyol influenzának nevezték el. Ez megmagyarázza a katonákat. De mi van a rendes civilekkel? Vajon ez a maszk nélküli testgyűjtő tudta-e az igazat? Az első világháború rövid időtartalmú volt, így a vakcinagyártók nem tudták felhasználni az összes oltóanyagukat a katonákon, ezért úgy döntöttek, hogy eladják a lakosság többi részének. Beharangozták az Egyesült Államok történetének legnagyobb oltási kampányát. A propagandájuk azt állította, hogy a katonák idegen országból érkeznek haza mindenféle fertőző betegséggel, ezért mindenkinek rendelkeznie kell a piacon lévő összes oltással. Az emberek hittek nekik. Először is hinni akartak az orvosaiknak, akár csak ma. Másodszor, a hazatérő katonák minden bizonnyal betegek voltak az oltásaiktól. Tehát nem. Nem a vírus vagy baktérium okozta a spanyol náthát, és az oltások sem számolták fel azt, hanem pontosan a vakcinák okozták. Amint elfogytak a vakcinák, a járvány azonnal megállt. De ami még érdekesebb dr. McBeannel és orvos szüleivel kapcsolatban, akik maguk is átélték a spanyol nátha járványt, azaz, hogy az ő vallomásuk is megcáfolja a fertőzés mitoszát. Azt mondja, hogy az influenza csak a beoltottakat sújtotta. Azok, akik megtagadták az oltást, megúszták a náthát. A családja minden oltást visszautasított, így mindannyian jó voltak. Úgy tűnt, az övéké volt az egyetlen család, akik nem kapták el az influenzát, ezért orvosszülei házról házra jártak. Mindent megtettek, hogy ellássák a betegeket, mivel ekkor lehetetlen volt orvoshoz jutni.
Csak úgy, mint a sikertelen fertőzési tapasztalat, amelyet már megbeszéltünk. Ha lehetséges lett volna, hogy kórokozók, baktériumok, vírusok vagy bacillusok betegséget okoznak, akkor bőven volt lehetőségük megtámadni a szüleit, amikor nap mint nap órákat töltöttek a betegszobában. De nem kapták el az influenzát és nem is vittek haza olyan baktériumokat, amelyek megtámadták volna a gyerekeket, bármit is okoztak volna. A családjából senki sem volt náthás, még csak szipogás sem, pedig tél volt, nagy havazással. Csak a beoltottak haltak meg. Aztán van egy furcsa esetünk a 2 orosz sziámíkerről. Másárról és Dásáról, akinek külön tüdejük és szerveik voltak, de mivel keringési rendszerük összekapcsolódott, ugyanazon a véren osztoztak. Dása mindig is könnyen megfázott, de Mása nem. Gyermekkorukban még az egyik megkapta az egyik gyermekbetegséget, például kanyarót, addig a másik nem. Ha a kanyaró egy kórokozó, akkor mindkét testben és kollektív véráramban is jelen lett volna. Vajon miért nem kapták el mindketten a kanyarót? Ez a jelenség a lányoknál újra és újra megjelent, az influenzát, a megfázást és más egyéb gyermekkori betegségeket külön-külön igen, de soha együtt nem tapasztalták. Ez megmagyarázná, hogy dr. Shellards John Hopkins doktorhez New York miért nem tudta átadni a kanyarót, hogy bárányhimlőt egyetlen kísérletében sem, mert a csíraelmélet értelmetlen áltudomány. Később kitérünk arra, hogy valójában mik is ezek, de először a virológiai tévhitek és csalások kezelése érdekében foglalkoznunk kell a gyermekbénulással. Végül is nem a Dr. Salk 1955-ös vakcinája számolta fel a gyermekbénulást, ahogy azt mindannyiunknak mondták. Nos, csak akkor, ha Dr. Salk feltalált egy időgépet is, amivel 7 évet visszament 1948. decemberéig, és akkor adta volna ki az oltóanyagait, mert akkor már szinte nem voltak gyermekbénulásos esetek. Pontosan ugyanabban az évben, amikor a gazdák abbahagyták növények ólomarzenát növényvédőszerrel történő permetezését, mert a DDT széles körben elérhetővé vált. Sajnos rövid életű volt, mert mind kiderült, a DDT még veszélyesebb idegméreg, mint az ólomarzenát, és közvetlenül a DDT tömeges terménypermetezése után, 1949 elején hirtelen a gyermekbénulásos esetek új hulláma jelent meg, ami 80%-kal magasabb volt, mint amit az ólomarzenát okozott. Az sem segített, hogy az utcára, vízvezetékbe, kertekbe, sőt az emberekre és gyerekekre is szórták ezt az idegmérget. A poliomelitis gyermekbénulás szó a görög polió szóból származik, ami szürkét jelent, mielosz jelentése csontvelő és a itis gyulladást jelent. A szó tehát a gerincvelő vagy az agy szürke állományának gyulladását jelenti, vagy bárhol a testben, ahol szürke állomány található. Az emberi test minden sejtje tartalmaz egy kis mennyiségű szürke állományt. A gyulladás a mérgezés következménye. Ez a mérgezés károsítja a sejtszerkezetet, ami bénulást és esetek 5-10%-ában akár halált is okozhat. Ahogy dr. McBean is rámutatott, az izolált csírákról, mikroorganizmusokról soha nem volt ismert vagy bizonyított, hogy károsodás vagy betegségeket okoznának a test bármely részében, így a gyermekbénulás soha nem sikerült felszámolni a Salk-féle vakcinával, mivel vakcinák nem szüntetik meg az idegrendszeri mérgezést. A gyermekbénulás nem vírus, nincs bizonyított elmélete. Egy mérgező gyulladásos betegség, amelyet egyszerűen átneveztek néhány más orvosi kifejezéssel, mint például a Guillain-Barré-szindróma, transzverzális mielitis, szklerózis multiplex és még néhány más, amelyeknek pontosan ugyanazok a szürkállomány mérgezési tünetei vannak, mint a gyermekbénulásnak. Tehát így tulajdonították a vakcináknak a betegség felszámolását, és aztán egy új betegséget hibáztatnak, ugyanaz a betegség csak új névvel azért a kárért, amit ugyanazok a vakcináik okoznak. Ott vannak a Pfizer 9 oldalas listáján, amely 1300 betegséget tartalmaz, amelyeket COVID-19 vakcina okozott világszerte. Guillain-Barré-szindróma, szklerózis multiplex, szklerósis multiplex relapsus, szklerósis multiplex relapsus profilaxis,
mielitis és transzverzális mielitis, gerincvelő, gyulladás, vagyis ez mind gyermekbénulás. Újra és újra látjuk ezt, amikor a higiéniai javulása, bizonyos oltások és mérgező gyógyszerek leállítása, vagy a környezeti mérgek eltávolítása miatt a betegség csökken. A felszámolás felé mutat, és ők így a végéhez közeledve kijönnek egy oltásra, azt állítva, hogy a vakcinájuk számolta fel ezt a betegséget. Ahogy itt látható az Egyesült Államokban és az Egyesült Királyságban, amikor 1950-es évek végén megjelent a szalk gyermekbénulás elleni vakcinája. És ugyanez itt is. Kanyaró, skarlát, tifusz, szamárköhögés, torokgyík. Mind hanyatlófélben volt és jó úton haladt a ritkaság felé, amikor megjelentek az oltások és az elismerést a vakcináknak tulajdonították. Mint az 1920-as torokgyík elleni vakcina, amely akár a torokgyík 2 éves kiugrását is okozhatta. A szamár köhögés már majdnem elmúlt, amikor az 1940-es évek végén megjelent a vakcina. Az 1963-as kanyaró elleni oltás pedig egy vicc, mivel 1947 óta kevesebb, mint egy haláleset volt 100 000 emberre számítva. Dr. McBeans a Mérgezett tőű című könyve a védőoltáson és peszticideken növényvédőszerek kívül részletesen foglalkozott a gyermekbénulás egyéb okaival is. Ha szeretnéd, átnézheted ezt az összefoglalót, de nekünk most tovább kell lépnünk. Tovább kell vizsgálnunk a virológiát és meg kell kérdeznünk a virológusokat is. Mit tesznek ezért az állításért, hogy a fertőző vírusok léteznek és betegségeket okoznak, amikor ezt nulla valószínű fizikai kísérlettel tudták valaha és bizonyítani a világon. Először is fel kell tennünk a kérdést, hogy mi a vírus részecskék citopátiás hatásának elmélete. Mi az a vírusreplikációs elmélet? Egyáltalán honnan jöttek ezek a bizonyítatlan elméletek? És mi az a vírus részecske? Ez a nagy terület a bal oldalon egy haldokló, rothadó és pusztuló zöld majom vesesejtjeinek a sarka egy virológus petricsészében, amelyet tápanyagokban kiéheztettek, megmérgeztek, lebontottak és sok napon keresztül tovább bontottak antibiotikumokkal, gentamicin, amfotericin, fenolvörös savfesték és veseoldó tripszin enzimek. Ezután tovább mérgezték neurotoxikus idegméreg, tartósítószerekkel, mint a formalin, formaldehid, gluteraldehid. Majd etanolos és acetonos alkoholfürdőben dehidratálták, hogy szövetmintából kivonják a vizet. Aztán epoxigyanta ragasztóval és viasszal töltött formában helyezték. Lefagyasztották, hogy megkeményedjen, majd mikrovékony darabokra szeletelték. Nehéz fémekkel megfestve ólom és urán acetát elektronmikroszkóp alatt 150-300 Celsius fokos hősugárral bombázták, hogy megmutassák nekünk ezt a képet, egy álló, nem mozgó sejtörmelék darabot, amelyet a virológusok vírusrészecskének címkéznek fel. Ha az élő emberi biológiát szeretnéd tanulmányozni és megérteni, akkor élő, aktív embereket tanulmányoznál. Vagy inkább egy 3000 éves fonnyat múmia holttestét ásnád ki, boncolnád fel és merészen találgatnál. Hogy képet kapjunk arról, hogy milyen kicsi ez a vegyi úton előállított részecske. A legkisebb méret a vonalzon 1 mm. Ezek a részecskék 50-150 nanométer, vagyis 0,00005 és 0,00015 mm között mozognak. Szóval mi ez a részecske? Ez egy elméleti feltételezés, találgatás az ilyen típusú elektromikroszkópos képek alapján, amelyeken az imént leírt összes nevetséges kémiai eljáráson keresztül mentek, és csak ilyen képek vannak róla. Amikor ilyen képeket látunk, ezek csak művészrajzok és számítógéppel generált képek arról, hogy a virológusok hogyan is képzelik el azt a fekete-fehér kétdimenziós képet. Ilyet még soha senki nem látott.
Ez csak képzelet. Az elmélet szerint a következőkből áll: egy csomó genetikai RNS és DNS anyag, amely utasításokat tartalmaz, hogy új másolatokat készítsen önmagáról a teljes sejten belül a vírusburokkal, amely a gazdaszervezet sejtjeiből vett zsíros lipid molekulákból készül és a felszíni tüskefehérjékkel, amelyek segítik a vírust a sejtfelismerésben és a gazdaszervezet sejtjeihez való kötődésében. Ezt te is látod, igaz? Nem él, nincs magja, nincs emésztőrendszere, nincs kiválasztó rendszere, nincs légzőrendszere, nincs keringési rendszere, nincs endokrin rendszere. Csak genetikai anyag, amely egy zsír és fehérje golyóban van csomagolva. A citopátiás hatás elmélete. A citopátiás hatás elmélete azt állítja, hogy ez az elhalt gén, zsír és fehérje golyó valamilyen módon utat találhat az ember sejtjeibe és a szivárványvarázslat bizonyos formáival enzimatikus változást idéz elő a gazdasejt szerkezetében annak ellenére, hogy nincs enzimje, hogy ezt megtegye és ezzel lizistoldódást, vagyis a sejt külső membránjának lebontását okozza, ami a sejtmembránt szétrobbantja és a sejt elpusztul vagy termelőképtelenné válik. A vírus replikáció elmélete azt állítja, hogy az emberek kitüsszentik, kilélegzik vagy kiköhögik ezeket az elhalt élettelen gén, zsír és fehérje golyókat és ezek a levegőn keresztül valamilyen módon bejutnak mások sejtjeibe. Először is a tüskefehérjéken keresztül hozzátapad a sejthez, majd több megmagyarázhatatlan szivárványvarázslat használatával valahogy behatolnak a sejtmembránba, ahol még több szivárványvarázslatot használnak, hogy valahogy rávegyék a sejtet, hogy másolatokat készítsen a vírusról és kirobbantsa őket a sejtből, hogy menjenek és ugyanezt tegyék más sejtekkel és más emberekkel is. Ez a darabédesség nem él. Nincs magja, nincs emésztőrendszere, nincs kiválasztórendszere, nincs légzőrendszere, nincs keringési rendszere és nincs endokrin rendszere. Ez a genetikailag csak földi mogyoró és kakaó növényi anyagai, amely zsírból, cukorból, fehérjéből álló golyóban van csomagolva, akár csak egy vírus. Ha valaki azt mondaná neked, hogy ez a halott cukorka valahogy utat tör magának, bejut a szemetes zsákodba és szivárványvarázslat segítségével megsokszorozza magát és egy tucatnyi cukorkát készít, ami a szemetes zsákodból visszarobban a pultra, akkor valószínűleg őrültnek neveznéd őket. És ha megpróbálnának eladni neked egy mérgező sprét, amit ha ráfújsz a pultra, állítások szerint megakadályozza, hogy ez az édesség elszaporodjon, és ellepje a konyhapultot, akkor nagy valószínűséggel egy kígyóolajárusra gyanakodnál. A vírus replikáció elméletének első szembeötlő problémája az, hogyha igaz lenne, hogy ezek az állítólagos részecskék tüdőbe jutva elszaporodnak és onnan kirobbanva szétszólódnak mindenhol, akkor nagyon könnyű lenne levenni egy beteg ember tüdőfolyadékát, orváladékát vagy köpetét és elektronmikroszkóp tárgylemezre helyezni, mert ezeknek a részecskéknek ott kellene lenniük. Végtére is a tüdő egy élő, légzőszövetkultúra vagy élő virológus petricsésze, ha úgy tetszik. De megdöbbentő igazság az, hogy ezeket az állítólagos vírusrészecskéket soha nem találták meg sem beteg, sem egészséges emberi lény folyadékában sem. A virológusoknak azt tanítják az iskolában, hogy nem lehet kimutatni, a részecskék túl kicsik hozzá, és egyszerűen csak nem ez a módja. A tudományos irodalomban sehol egyetlen publikált cikk sem szól arról, hogy megtalálták volna ezt a dolgot vírus bármely betegember vagy állat biológiai folyadékában. Egy sem, sehol. És mindenki egyetért ezzel. Minden virológus egyetért. Azt mondják, hogy így nem lehet megtalálni a vírust. 105 intézményünk van, köztük az Országos Egészségügyi Intézet NIH és a Járványvédelmi Megelőzési Központ a CDC stb. Megkérdeztük tőlük, hogy tudnak-e mutatni egy dokumentumot, amiből kiderül, hogy megtalálták ezt a részecskét bármilyen folyadékban vagy beteg emberben. Azt mondták, hogy nincs ilyen papírjuk. Azt állították, semmilyen folyadékban nem találják a vírust. Bár azt mondják, hogy ennek megvan az oka, mert ők nem így csinálják. Itt az első kérdés. Úgy tűnik, a víruselmélet a következő. Belélegzem ezt a vírust,
A tüdömet használja a kultúraként, igaz? Aztán így növekszik, majd összeáll a többi vírussal, amelyek elterjednek a világban. Miért nem találod a tüdődben, ha ez egy kultúra? Tehát azt mondod, hogy ha a folyadékot közvetlenül elektromikroszkóppal vizsgálod meg, akkor ezt nem fogod látni. Soha. Oké, értem, soha, egyszer sem. Megkérdeztük azt az embert, aki 20 évig vezető virológusként dolgozott a kínai járványügyi hivatalnál és 20 évig a Yale virológiai laboratórium vezetője volt. Megtalálható-e a SARS-CoV-2 bármely olyan személy folyadékában, akiről azt lehet állítani, hogy Covid-fertőzött? Nemet mondott. Miért nem? Mert nincs elég vírus ahhoz, hogy látható legyen, oké? Megkérdeztük tőle, mi lenne, ha 10 ember tüdőváladékát összekevernénk, akik feltételezhetően Covid-beteg. Az elég lesz. Nem 100 fő. Nem 1000 fő. Nem. Nem elég, hogy látható legyen. 10 000 ember. Összekevered a váladékukat. Akkor lenne elég vírus, hogy látható legyen. Nemet mondott és nem válaszolt többé. De azt állította, hogy amit az elektronmikroszkóp tárgylemezein látunk, azok valójában vírus, részecskék, azok a kisfoltok ott. Ő azt mondja, hogy ki kell tenyészteni őket. Nincs látható vírus a tüdőben vagy orrváladékban. Sehol. Tehát akkor mi az a virológiai tenyészet? Hogyan lehet látni ezt az állítólagos vírusrészecskét egy tenyésztés után, de sehogy egy beteg ember váladékában? A technikát egy John Anderson nevű ember találta fel 1950-es években. A virológusok kiveszik az ember orrváladékát, nyálkát, köpetet és belehelyezik egy petricsészébe, amelyben zöld majmok haldokló, rothadó veseszövete van. Majd adnak hozzá marha borjú szérumot, például marhahúslevest, néha tejet, aztán kivonják a petricsészében lévő folyadékot tápanyagokból, így a szövet sejtjei elkezdenek leromlani és lebomlani. Ezután a vesespecifikus nefrotoxinok vesemérgek hozzáadásával segítik tovább, mint például az antibiotikumok, gentamicin és amfotericin, esetenként tripszin, mint veseszövetoldó enzim. Ezek a vegyszerek milliónyi apró részecskékre bontják le a sejteket, majd megteszik az összes többi dolgot, amiről már beszéltünk, hogy előkészítsék az elektromikroszkópos vizsgálatra, és azt mondják, aha, ott van a vírus részecske. Most már látjuk. Nyilvánvalóan sok probléma van ezzel az eljárással. Először is, az emberi takonyban vagy tüdőköpetben több forrásból származó genetikai anyag található, beleértve magát a tüdőszövetet is. Az elhalt emberi sejtekből származó törmelék a tüdők kiválasztó rendszerén keresztül ürül ki. A tüdőben élő baktériumok és mikrobák, a rossz csőbe jutó élelmiszerek, a levegőbe belélegzett növényi pálen RNS és DNS, belélegzett bogarak és még sok más. Aztán magának a majomvese szövetének is megvan a maga genetikai anyaga, ahogy a szarvasmarha a borjú szérumnak is, ahogy a tejnek is, így aztán nem lehet megmondani, hogy a petricsészében melyik genetikai anyag honnan származik. Vagy egyáltalán mit látsz az elektronmikroszkóp alatt. Ez csak egy óriási leves keverék mindenféle genetikai anyagból. Tehát még azt sem tudod megmondani, hogy honnan származik ez a részecske. Ez a részecske a vírustól származik. Tejből, tüdőszövetből, majomszövetből, baktériumokból, növényi pollenből, marhahúslevesből származik. Ki tudja? A második probléma az, hogy az elektronmikroszkóp csak állóképeket készít, nem mozgóképeket. Itt egy férfi áll az ajtó előtt, a kulcsaival kezében. Épp most érkezett haza és bemegy az ajtaján, vagy éppen elmenőben van és bezárta az ajtót. A többi felvétel nélkül fogalmat sincs. Tehát ezek a részecskék bementek abba a sejtbe, hogy elszaporodjanak és kirobbanjanak onnan? Vagy pedig az történt,
hogy a virológus szándékosan rakott be egy csomó vegyszert a Petri csészébe, amelyek szándékosan elpusztítják és lebontják a majomvese szövetét, a tejet, a szarvasmarha, szérumot, az emberi tüdőszövetet, elhalt sejttörmeléket, baktériumokat, virágport és más sejteket abban a Petri csészében. Aztán ezek a sejtek milliónyi kisebb hulladékrészecskével bomlanak, ahogy a sejt meghal, és így ezek a részecskék valójában elhalt sejttörmelékek. A citopátiás hatás csak egy elmélet, mert a történelemben soha de soha senki sem figyelte meg, hogy a részecske a sejtbe kerülve megsokszorozódik, megöli a sejtet, és annak részecskének a pontos másolatának millióit fújja ki, mert az a részecske túl kicsi ahhoz, hogy álló elektromikroszkópos fénykép nélkül látható legyen. Ezeket a részecskéket soha nem tisztították meg és nem izolálták, hogy ellenőrizzék, hogy mindegyik pontosan ugyanannak a dolognak a másolata-e, ezt egyetlen virológus sem vitatja. Mindannyian hallottunk már az autoalízisről. Ez egy sejt vagy szövet egészének vagy egy részének lebomlása a haldokló sejtből származó saját enzimek által, nem vírusok által. Itt van egy egysejtű organizmus, akárcsak bármelyik sejted, amely általánosságban véve így haldoklik. És ahogy látjuk, ez is természetesen elhalt sejttörmelék nanorészecskéinek millióira bomlik, ahogy elhal és hanyatlik. Ez történik a haldokló sejtekkel. Ez egy másik szembetűnő problémához vezet a víruselméletben. Mesélnek nekünk az apoptózisról, sejtjeink természetes, programozott halálról, amely a sejtmag feldarabolásához, apró darabokra töréséhez, valamint a DNS töredezettségéhez és az mRNS hanyatlásához is vezet. Ami valahogy így néz ki. Ismerősnek tűnik. Azt mondják, hogy egy átlagos felnőtt ember naponta 57-70 milliárd sejtet veszít az állítólagos 37 billió sejtből az apoptózis miatt. De vajon minden nap betegek vagyunk 70 milliárd sejt természetes halála miatt? Természetesen nem. Akkor hol a bizonyíték, hogy egy elméleti vírusrészecske, amely állítólag megöli a természetesen elhaló sejtek egy töredékét, bármilyen betegséget okoz? Nincs ilyen. Ez nem tudomány, ez hülyeség. Miért használnak a virológusok olyan vegyszereket és enzimeket, például amfotericint, gentamicint és tripszint, amelyek citopátiás hatást, vagyis a majom vesesejtek hanyatlását, lebomlását okozzák annak bizonyítására, hogy egy vírusrészecske ölte meg a sejtet, nem pedig az általuk használt vegyszerek, amelyek pontosan ezt teszi. Ennek semmi értelme. És miért használnak zöld majomveseszövetet, mielőtt megvizsgálnánk és könnyen megérthetnénk a laboratóriumi virológiai vizsgálatok és eljárások hibáit, meg kell beszélnünk és meg kell értenünk a vírus izolálását és tisztítását. Miért olyan létfontosságú ez? Mert ha azt akarod állítani, hogy az a Z a részecske egy egyedi egyedülálló dolog, amit vírusnak neveznek és nem csak egy hanyatló sejtből származó normál hulladék, akkor ezt be kell bizonyítanod, bele kell szúrnod valakibe, és megbetegítened vele, ami soha nem történt meg a világtörténelemben. Soha. Küldenek ellene. Aztán Soha. Tegyük fel, hogy 3 ember csirkelevest evett és mindannyian gyomorgörcsöt kaptak hányással, hasmenéssel. Van egy elméletük, hogy a levesben lévő csirkétől lehet. Ahhoz, hogy biztosak lehessünk benne, először is a csirkedarabokat kell elkülönítenünk a leves többi részétől. Szűrjük át a levest, hogy a folyadékot és a többi hozzávaló nagy részét elkülönítsük. Ezután a csirkedarabokat el kell elkülönítenünk, ez az izolálás, nagyon egyszerű. Azután meg kell mosnunk ezeket a csirkedarabokat desztillált vízzel, hogy biztosak legyünk benne, nem maradt rajta semmi folyadék vagy összetevő a levesből. Ez a megtisztítás. Azután egyszerűen megetetjük ezeket az embereket ezzel az izolált és megtisztított csirkével, és megnézzük, megbetegednek-e pontosan ugyanazokkal a tünetekkel, gyomorgörcsök, hányás és hasmenés.
Ha igen, akkor alapos a gyanunk, hogy a csirke okozta, de még mindig nem lehetünk 100%-osan biztosak benne. Még mindig el kell végeznünk egy kontrollkísérletet, ahol a leves maradékával etetjük meg őket a csirke nélkül, és megnézzük, hogy megbetegednek-e gyomorgörccsel, hányással és hasmenéssel. Ha igen, akkor lehet, hogy valami a levesből, vagy valami más a levéből, amit a csirkedarabok felszívtak, miközben a levesben voltak. Meglehetősen egyszerű, de még mindig nem végeztünk. Ha a csirkedaraboktól van és nem a kontrolllevestől, akkor genetikai szekvenálást kell futtatnunk azon a csirkén, hogy megbizonyosodjunk arról, hogy valóban csirke és nem valami tofuból, szójababból, kukoricaszirupból és vegyi anyagból készült húshelyettesítő, hogy olyan szaga és íze legyen, mint a csirkének. Tehát a jövőben teljesen biztosak leszünk abban, hogy a csirke okozta problémát és nem valami hamis vegyszer. Tegyük fel, hogy be akarjuk bizonyítani, hogy ez a vírusnak jelölt részecske valóban egy egyedülálló dolog, amit vírusnak neveznek és betegséget okoz. Egyszerűen fogjuk egy betegember orrválladékát vagy köpetét, folyékony oldószerbe mártjuk, hogy egy kicsit feloldódjon. Átöntjük egy nanorészecske méretű hálószűrőn, akárcsak egy spagetti szűrőn, hogy megszabaduljunk a részecskéknél nagyobb törmelékek nagy részétől és a mintákban már csak a részecske méretű, vagy annál kisebb dolgok maradjanak. A szűrt folyadékot sűrűséggradiens centrifugába helyezzük és addig forgatjuk, amíg a kémcsőben lévő összes anyag be nem ágyazódik tömeg és sűrűség szerint. Ahogy a könnyebb zokni és fehérneműk a mosógép falához tapadnak, a nehéz farmerek és ingek pedig középre esnek, úgy ezeket az anyagokat is ebben az osztályban a sűrűség választja el egymástól. Ezután vesszünk egy nanopipettát és csak azt a sűrűségű anyagsávot vonjuk ki, amelyben csak a vírus részecskék vannak. Genetikailag meg kell szekvenálnunk őket vagy a Sene módszerrel, vagy a Maxam-Gilbert módszerrel, hogy megkapjuk a teljes genomot és lássuk, hogy az adott részecskének egyáltalán van-e teljesen egyedülálló genomja. Mindezt azért, hogy biztosak legyünk benne, hogy valóban van valami egyedi vírusrészecskénk és nem csak a normál mindennapi genetikai anyag lebontott részleges töredékei az orrváladék vagy köpetmintában lévő több ezer egyéb dologból. Valójában ezt az egész izolálási és tisztítási eljárást még fontosabb lenne elvégezni, amikor virológiai petricsésze tenyészetet használnak ahelyett, hogy közvetlenül egy beteg embertől vennének orrváladékot vagy köpetet, mert így el kell különíteni és el kell távolítani az összes további genetikai anyagot és bármi mást, amit a kultúra növekedéséhez használnak. Ezután egyszerűen csak befecskendezzük vagy befújjuk az izolált és tisztított vírusrészecske anyagot az egészséges emberekbe, és megnézzük, hogy ezek a részecskék pontosan ugyanazokkal a tünetekkel megbetegítik-e őket, mint azt a beteget, akinek közvetlenül az orrváladék vagy köpet mintájából kaptunk ezeket a részecskéket. Ez az izoláció és a megtisztítás. Olyan egyszerű, hogy még egy gyerek is megértheti. Most pedig kérdezzük meg virológiai szakértőinket, hogy mit értünk vírusizoláláson vagy vírustisztításon. Ezek szakzsargon szavak a virológiában. Nem túl pontosak. Különböző embereknek mást jelentenek. Dr. Robert Gallo és Dr. Fauci sokat beszélt a vírusizolálásról és tisztításról. Meg tudná mondani, hogy mi a különbség a kettő között? Izolálás és mi volt a másik? Izolálás és tisztítás. A vírusé? Igen. A vírust úgy izolálhatja, hogy megtalálja a betegséget okozó vírust. Megtisztítja a vírust azzal, hogy úgy értem, hogy megtisztítja és így meg lesz a tiszta vírus. Nem értem, mi a probléma? Felcserélték a kettőt és nem volt biztos benne, hogy ez ugyanaz, vagy teljesen más. Értem. Nem, ez attól függ, hogy hogyan használják. El tudnám magyarázni a HIV-izoláció folyamatát? Én nem. Dr. Robert Gallo megtette, úgy értem, hogy valójában ő izolálta, szóval. Miért csináljam ezt az egészet? Ez mind tankönyves dolog, amit tőlem kérdez.
Nem vagyok egészen biztos abban, hogy mit ért az izolálással kapcsolatos kérdése alatt. Nem akarok a tankönyve lenni, érti? Van jobb dolgom is ennél. Nos, a védelmükre szolgáljon, hogy nagyon úgy tűnik, hogy a virológusoknak az iskolában és a képzéseken azt tanítják, hogy ezek a vírus részecskék túl kicsik ahhoz, hogy elkülönítsék, megtisztítsák és teljes Singer vagy Maxon Gilbert genetikai szekvenálást végezzenek annak bizonyítására, hogy ez egy egyedülálló dolog, nem csak egy általános sejtörmelékből származó részleges genetikai anyag. És ez valószínűleg az 1970-es évek előtt igaz is lehetett. De ez már régóta nem így van. Ennek ellenére még soha senki nem izolált vírust és nem szekventálta tényleges genomját. Nem beszélve arról, hogy megbetegítsen egy személyt vagy állatot ugyanazokkal a tünetekkel úgy, hogy csak ezeket a részecskéket fecskendezik be vagy permetezi be más mérgek, rotható hús vagy szennyeződés nélkül. Ezek az úgynevezett Petri csésze, vírusrészecskék, amelyeket elektron mikroszkóp alatt látnak, általában 50-140 nanométer átmérőjűek. Ha megnézzünk egy bakteriofágot, akkor a teljes magasságuk 28-200 nanométer között van és a kapszid mint egy teljes vírus részecske. A tudósok mégis izolálták, megtisztították és szekvenálták a teljes genomot. Aztán vannak exoszómáink is, amelyek fehérje hírvívő RNS és mikroRNS csomagok, amelyekről azt hiszik, hogy egy sejt belsejében gyűlnek állnak össze, majd elhagyják a sejtet, hogy kommunikáljanak a területen lévő többi sejttel, más funkciók mellett. Az exoszómák csak 30-150-30-200 nanométer átmérőjűek, közel pontosan ugyanolyan méretűek, mint az úgynevezett 50-140 nanométeres vírusrészecskék és amint az elektronmikroszkóp alatt látható, szinte megkülönböztethetetlenek az állítólagos vírusrészecskéktől. És még dr. Andrew Kaufman küldött nekem egy dokumentumot is, amely bemutatja, hogy izoláltak exoszómákat is vérplázmából, sűrűséggradiens centrifugáig tisztították, sőt genetikailag is szekvenálták. Ez elvezet minket a nanotechnológiai iparhoz és az IBM-hez, amely közelmúltban mutatta be a világ első 2 nanométeres, félvezetőinek szánt chip technológiáját, amely nem csak a 2 nanométeres nanolapok gyártására, hanem a nanocipekhez való rögzítésére is képes. Tehát helyezzük ezt perspektívába, valóban higgyünk-e abban, hogy a tudósok képesek izolálni, tisztítani és genetikailag szekvenálni az állítólagos vírusrészecskékkel azonos méretű exoszómákat, valamint izolálni és genetikailag szekvenálni egy baktérió-fák kapszidját, amely szót szerint akkora, mint 2 tüskefehérje az állítólagos vírusrészecskéken. Az IBM pedig képes legyártani egy 2 nanométeres lapot, amely 70-szer kisebb, mint egy teljes vírusrészecske és ezt egy nanochiphez rögzíteni, de a virológus nem találja ezt az óriási részecskét az ember vagy állat tüdejében vagy köpetében. Még akkor sem, ha ezt a részecskét Petri csészében gyártják. Úgy sem tudják izolálni, tisztítani és genetikailag szekvenálni őket. Valóban. Fájdalmasan a nyilvánvaló, hogy ez elriasztják őket ettől, mert akkor bebizonyosodik, hogy ezek a részecskék nem egyedülálló organizmusok, úgynevezett vírusok, hanem csak az elhalt sejtörmelékek lebomlott töredékei, a lebontott sejtekből származó azonos részleges genetikai anyaggal. A gyógyszeripar $10 billiárdokat veszítene az oltóanyagok, a megfázás és influenza elleni szerekből származó nyerességből és a több mint 20 000 vényköteles gyógyszerek nyereségeiből, az egész életen át tartó vakcina okozta allergiák és betegségek kezelésére, ha valaha is nyilvánosságra kerül az igazság, hogy a vírusok nem léteznek és a csíraelmélet egy leleplezett csalás. Milyen csalás? Kitalált, számítógéppel generált in silico vírásgenomok céltudatos létrehozása annak érdekében, hogy szándékosan visszaéljenek a PCR-teszttel vagy az antitest tesztekkel a nyilvánosság megtévesztésére és elhitessék velük,
hogy valahogy elkapták a kitalált fertőzést, amelyek ellen gyógyszeres kezelésre vagy védőoltásra van szükségük. Függetlenül attól, hogy egy személy úgynevezett méregtelenítés, toxémia mérgezés vagy táplálkozási kimerültség tüneteit mutatja, vagy épp teljesen egészségesnek érzi magát, az egyetlen oké, amiért úgy gondolja, hogy elkapott egy elméleti vírust az, hogy vagy egy PCR-teszt vagy egy antigénteszt kimutatta ezt. De nagyon kevesen értik meg, hogy valójában mik is ezek az úgynevezett tesztek és hogy nem képesek kimutatni olyan dolgot, mint egy feltételezett vírus részecske. Nem erre való, nem erre tervezték és nem is így működnek. Tehát használjunk egy könnyen érthető hasonlatot a PCR teszt helytelen használatára. Ha fogalmunk sem lenne, milyen magas vagy, de pontos mérést szeretnénk, akkor olyan mérőszalagot használnánk, amely elég hosszú ahhoz, hogy egy lépésben megmérjük a teljes magasságodat. Ezt első generációs magassági szekvenálásnak nevezzük. Nem használunk rendes vonalzót, mert az nem elég hosszú és a mérés eredménye nem lesz elég pontos, ha folyamatosan egymás után rakosgatjuk. Viszont elég jó a lábfej, a lábszár, a térd, a comb, a csípő, a törzs egy részének, nyakad és a fejed mérésére. Ha egyszer már mérőszalagban megtudtuk a pontos magasságot, szorosan ugyanazt az értéket kapjuk, ha összeadjuk az összes testrész vonalzó mértékét, néhány apró hibát leszámítva. Ezt nevezzük következő generációs magassági szekvenálásnak. Most pedig cseréljük le a magasságot a teljes genomra. Állítólag az összes élőlény DNS szála pontosan ugyanazon 4 alapmolekula különböző szekvencia kombinációiból, úgynevezett nukleotidokból áll, a C, G, T, és állítólag minden élőlény RNA-se a C, G és U-ból áll a T helyett. Ennek a 4 alapmolekulának a száma, és a DNS vagy RNS genomban megjelenő különböző szekvenciasorrendek határozzák meg, hogy te farkas, tengeri uborka, fa vagy ember vagy. Nagyon egyszerű. A tudósok azt állítják, hogy a teljes emberi genom 6,4 milliárd bázispár hosszúságú a C, G és T szekvencia kombinációiból áll, bár még soha nem izolálták és ellenőrizték, de a virológusok azt állítják, hogy egy állítólagos vírusrészecske teljes genomja körülbelül 30 000 bázispár hosszúságú és a C, G, U különböző kombinációiból áll az állítólagos RNS genomja. Mit csinál a PCR? Kell egy olyan molekula, amely túl kicsi ahhoz, hogy kimutatható legyen, például a guanin a DNS-ben és az RNS-ben, ezt a PCR folyamatosan duplázza addig, amíg annyi másolatot nem készít belőle, hogy végre észlelhető és megtekinthető legyen. Ha csak egy guanin molekulával kezdesz és ezt 31-szer megduplázod, vagyis ciklusokat végzel a PCR-rel, akkor 2,1 milliárd guanin molekulárt fogsz kapni, amely így már észlelhető és mérhető. A PCR-t eredetileg dr. Kerry Mullis találta fel a rákmolekulák korai kimutatására, mivel a szövetti biopoxiák túl sokáig tartottak az eredmények eléréséhez és késleltették a korai felismerés kezelését. A probléma az, hogy a PCR csak a DNS vagy RNS molekulák kis, specifikus szekvenciáit hivatott amplifikálni, bővíteni, sokszorosítani, nem pedig a 30 000 molekulából, vagy 6,4 milliárdból álló teljes genomokat. Soha nem kellett volna genomszekvenálásra használni, és különösen nem diagnosztikai vírus, felderítési tesztekre. Itt van az oka is, hogy miért nem. A PCR a csak már ismert RNS, vagy DNS, szekvenciák kis specifikus primer szekvenciáinak amplifikálására, sokszorosítására, bővítésére és kimutatására szolgál a teljes genomból, nem pedig magának a teljes genomnak. És csak úgy, mint a mérőszalag állításunknál, hogy először találd meg a magasságot az első generációs magassági szekvenálás segítségével, ha egy állítólagos, vadonatúj, soha nem látott új vírus genomját szeretnéd megtalálni, például COVID-19, akkor az első generáció szekvenálással kell kezdened, mivel ez egy vadonatúj állítólagos vírus, amelyet soha nem izoláltak és nem térképeztek fel.
Tehát Singer vagy Maxim Gilbert módszert kell használni a teljes genom első szekvenálásának feltérképezéséhez. Tegyük fel, hogy megtetted ezt egy banánnal, majd a teljes genomot behelyezted a számítógépes adatbázisodba. Ekkor a PCR nagyon hasznos lenne, hogy gyorsan és olcsón átrendezzük és összerakjuk a banán DNS vagy RNS töredékeit a teljes banángenomba a következő generációs szekvenálás segítségével, mint a vonalzó analógiánk, mivel már ismered a teljes banángenomot, hogy átrendezd a töredékeket, és biztosan tudod, hogy ez egy banán, mivel te magad törted össze. A probléma az, hogy a virológusokat nem tanítják meg erre, amikor megkapják az ostoba jelmezeiket. Ahelyett, hogy izolálnák és megtisztítanák ezt a részecskét és a Singer vagy Maxim Gilbert első generációs zsenomiális szekvenciáját futtatnák, azt tanítják neki, hogy hozzanak létre egy nem létező in silico genomot a számítógépen. Egyszerűen kiveszik a legkisebb darabokat a Petri csészében lévő emberektől, denevérektől, madaraktól vagy bármi mástól származó 50 millió lebontott genetikai töredékből álló tisztítatlan folyadékból, amit szarvasmarha borjuszérum és majomvese szöveteinek genetikai töredékeivel kevernek, mindezt kiéheztetve lebontva veseoldó enzimmel tripszin, valamint vese, mérgekkel amfotericin és gentamicin. Aztán összerakják őket, mint egy kirakót, hogy létrehozzák azt a genomot, amit hozzá akarnak rendelni a kitalált vírus részecskéhez. Ezután megtervezték a PCR-tesztet, hogy közös kis szekvenciákat keressenek a kitalált genomból. Aztán megcsinálták a PCR-tesztet, amelyet soha nem a vírust megtalálására szabványosítottak elsősorban. Így eleve fogalmuk sincs, hogy ezen szegmensek bármelyike egyedülálló-e, és nem törmelék, mert eleve soha nem izolálták és húzták elő a genomot. Tehát megkérdezheted, honnan veszik ezt a genomot? Úgy kapják meg a genomot, hogy vesznek néhányat ezekből a szegmensekből, amelyekről úgy gondolják, hogy egy csoport bizonyos darabjaihoz kapcsolódnak, majd ezeket a szegmenseket egy számítógépbe helyezik, ami létrehozza azt, amit úgy hívnak, in silico, kitalált nem létező genom. Az in silico egy divatos szó az elméleti szó kifejezésére, ami lényegében a képzeletbeli szó szinonimája, ami lényegében az elhitetni kifejezés szinonimája. Tehát szabványosították ezt az in silico genomot az első SARS vírus ellen, amely pontosan ugyanígy készült in silicoban, azaz, képzeletbeli vírus képzeletbeli genomja. Így aztán azt mondják, hogy ez most az izolálás új meghatározása. Olyan genetikai anyagok darabjai találjuk meg ebben a főzetben, elsősorban tisztítatlan orváladékot és egy lebontott szövetet tartalmaz, amely pontosan ugyanolyan szekvenciákat és genetikai anyagot tartalmaz, mint a vírus. Mivel tényekkel soha nem bizonyították, hogy van valami egyedülálló a szekvenciák bármelyikével kapcsolatban, amikor erre rámutattam, egy barátom resztkeresést végzett, ami lényegében egy genetikai adatbázis kereső és azt találta, hogy a primer szekvenciák úgynevezett tüskefehérjék 93 emberi szekvenciával, és 91 más mikrobáktól, gombáktól és különböző organizmusoktól származó szekvenciákkal egyezik meg. Tehát nincs ebben semmi egyedi, egyszerűen csak tesztelik a genetikai anyag darabjait, és fogalmuk sincs ennek a genetikai anyagnak az eredetéről. Szóval amennyire én tudom és szerintem ugyanolyan jól tudom, mint ahogy bárki más is tudhatná, nincs egyetlen olyan tanulmány sem, soha nem végeztek ezzel a vírussal vagy sok más vírussal semmilyen vizsgálatot, amely megfelelően izolálta és szekvenálta volna a vírust, és ha nem tudod megfelelően izolálni, akkor nem mondhatod az, hogy egy szekvencia csak ettől a vírustól származik. És mióta az állítólagos vírásgenom csak egy számítógépes szekvenciában létezik, amely a genetikai anyag normál töredékeiből áll össze és mindenki orvállaladékában megtalálható, a PCR diagnosztikai teszt nem használható, mert csak 2 vagy 3 apró, 18-300 közötti hosszúságú, az ACGT kombinációkból álló szekvencia töredékeket keresnek, amelyek minden ember orváladékában megtalálhatók, amelyeket eleve a kitalált in silico genom összeállítására használtak.
Ez olyan, mintha egy gyerekkocsit tesztelnének kerékre, és amikor találunk egyet, azt állítjuk, hogy a kocsinak egy 18 kerekű félteherautónak kell lennie. Így már érted, hogy a WHO COVID-19 vagy a SARS-CoV-2 PCR-tesztjében lévő egyik elsődleges szekvencia miért található meg minden emberi DNS-ben. A teszted nem covidra lett pozitív, hanem csak normális emberi lénynek bizonyultál a tüdődnyálkahártyájából származó, normálisnak nevezhető elhalt sejtkörmelékek miatt ezt érzékeli a teszt. Ez a tüdő a normális helyek egyike, ahol a szervezet eltávolítja az elhalt sejttörmeléket, amikor kitisztítja magát. A CDC mindannyiunknak elmondta, hogy a COVID-19 SARS-CoV-2 egy új koronavírus, azaz vadonatúj korában soha nem ismert vagy látott. A CDC 2020. januári dokumentuma azonban leírja, hogy a fenébe jöttek ki egy PCR-teszttel ennek a vadonatúj, korábban soha nem ismert vagy látott vírusnak a kimutatására. A 42. oldalon. A valós idejű PCR diagnosztikai tesztek vizsgálatát a tesztek kimutatási határain belül határoztuk meg, mivel a 2019-es új COVID-19 vírus izolátumai nem voltak elérhetők a CDC számára a teszt kidolgozásának és a vizsgálat lefolytatásának időpontjában. Alaposan elolvastad. Nem volt izolás SARS-CoV vírusuk, hogy tesztet végezzenek annak kimutatására. Szóval akkor hogyan oldották meg? A 2019-es új COVID RNS kimutatására tervezett vizsgálatokat, vagyis a minták elemzését helyett ismert titer RNS másolatokkal tesztelték, amelyeket emberi alveoláris a 549 sejtek szuszpenziójából álló hígítószerbe kevertek, amelyek egy 58 éves, tüdőrákban szenvedő kaukázusi férfi általánosan használt sejtjei még 1972-ből vírusszállító tápközeggel együtt, ami a szokásos RNS a borjumagzat szérumból a szokásos gentamicin és amfotericin antibiotikumokkal mérgezve a klinikai minták utánzására. Úgy tűnik tehát, hogy az 50 éves, gyakran használt tüdőrák sejtek és borjumagzat szérum genetikailag egyenértékűek egy korábban soha nem ismert vagy látott új koronavírussal. Ez nem tudomány. Ez csalás. Amint azt röviden érintettük, az in silico egyszerűen azt jelenti, hogy a számítógépes szoftverrel vagy szimulációval készített, előállított valami. Egy képzeletbeli, elméleti dolog és nem a valóság. They went into the NCBI computer database and retrieved an already known non-novel genomic sequence called the Wuhan seafood market pneumonia virus, or Wuhan Hu1, and then grabbed some other already known corresponding homologous computer genome sequences using the Computer Blast N tool. Homologous means similar in structure, though not necessarily in function, as the flippers of a seal and the hands of a human are to each other. So what was it homologous with? Their computer showed their fictional genome is showing an evolutionary relationship with the fictional in silico genome in their database that they named bat coronavirus RATG13, and that both sequences shared a 96.12% sequence match. Now, do you understand where this ridiculous story came from? Human beings share a 99% genomic match with rats, and a shared working DNA genomic match of 97.5% with rats and mice, which is why they are used for medical research experiments. Is it really a shock that the boogers of a Wuhan person with pneumonia had a 96% match with the boogers from a flying mouse in a computer database? It is also important to know that because they are using PCR and next-generation sequencing to assemble the 50 million partial fragments of broken-down genetic material in these virology petri dishes into their fake, fictional in silico virus genomes, and because 31 cycles of PCR doubling on a simple 5-molecule fragment like AACCG will now create 4 billion A's, 4 billion C's, and 2 billion G's that aren't really there in real life,
When you try to piece these sequences together to create your genome, it gives the computer unlimited artistic liberties to find any sequence it wants anywhere in this petri dish, because the PCR itself creates unlimited molecule sequences that aren't really there. This is called de novo sequences. Imagine if the lotto came out and said, tonight we're going to draw 56 million numbers, and if your 6 numbers come up in a row anywhere in that sequence, you win. And because you have every possible nucleotide sequence to work with. So you can make whatever you want. Now, once they make one, then they use that as the template to make the other ones so it looks like that. Because once you make one unicorn and you say, people, make another unicorn, they make it sort of like the old unicorn. All right, the SARS-CoV-1 unicorn just happened to be about 30,000 base pairs, so we'll look for something that's about 30,000 base pairs and happens to look like SARS-CoV-1. Right. I went back and read the paper. I couldn't believe it. Yeah, and then that one was made against the bat one in 1996, and that was against the hamster one in 1984, and that was against the bear one in 1906, and that one was made up. So and even more sinister than that is the way that then became a vaccine. The drug companies then took this in silico genetic sequence from the internet that the Chinese had uploaded from one patient, and boom, they overnight made a vaccine. That's what they admit to. That's what they say. That's what Fauci says. We got this within hours. Once they uploaded the sequence, we took it and made a vaccine. Right. Unbelievable. If people knew what they were being, given based on one patient and this uploaded genetic sequence on the computer, it's unbelievable. Yeah, it's complete make-believe. Yeah. It is just flat out, virology is, because in this study that we did, we actually took this culture, right? So it broke down, and then it breaks down in all these pieces, and then we did an alignment. Right? We found the genome. You did like they did, okay. Yeah, we did like they did, and we found SARS-CoV-2. But we can also find any other RNA virus as long as you put yeast RNA in there. So you just sprinkle some yeast in there, and then you get HIV and Ebola and measles and SARS-CoV-2 because it's partly, once you start with all the RNA sequences, but also the PCR process makes de novo sequences. They make sequences which weren't there. The reason you know that is because if you do 10 cycles, you can only get 10% of the genome. If you do 40 cycles, you get 98% of the genome, which means that approximately 80% were made by the process, right? Which is, this is crazy. And yet we all believe it. That is why the World Health Organization admitted that the high-cycle PCR tests produced false positives, because they instructed all labs to run 35 to 40 cycles, which, as Dr. Cowan just said, if you do 40 cycles, you get 98% of the genome, which means that approximately 80% were made by the process, right? Which is, this is crazy. The American biochemist Kary Mullis won the Nobel Prize for inventing the PCR technique. How do they misuse PCR to estimate all these supposed free viral RNAs that may or may not be there? I think misuse PCR is not quite. I don't think you can misuse PCR. No, the results, the interpretation of it. See, if you can say, if they could find this virus in you at all, and with PCR, if you do it well, you can find almost anything in anybody. You can find almost anything in anybody. It starts making you believe in the sort of Buddhist notion that everything is contained in everything else, right? Because if you can amplify one single molecule up to something that you can really measure, which PCR can do, then there's just
very few molecules that you don't have at least one single one of them in your body, okay? There's just very few molecules that you don't have at least one single one of them in your body, okay? So that could be thought of as a misuse of it, just to claim that it's meaningful. That's what Also, it is. But it's not, it doesn't tell you that you're sick, and it doesn't tell you that the thing you ended up with really was going to hurt you or anything like that. If theoretical virus particles really made you sick, then you could not have those virus particles in you and miraculously not be sick. If you have virus particles in you and you are asymptomatic, then those particles do not cause illness, or you would be sick too. End of story. And since no experiment has ever been able to make a person ill by exposing them to another sick person, and since this particle has never been purified and isolated, genetically mapped, has never been directly found in the tissue or snot of any living being, sick or well, injected into another person or animal solely by itself and made them sick, the whole germ theory rests on the baseless claim that this particle somehow enters a cell, multiplies, kills that cell, and goes on to do the same elsewhere, otherwise known as the cytopathic effect theory. That too has never been proven or shown to happen. But all that needs to be done to end virus germ theory once and for all is to prove that this particle is just normal dead cell debris from a dying cell and not the cause of that cell's death. And that has actually already been done, not once, but twice. The first time was back in 1954 in a paper called Propagation in Tissue Cultures of Cytopathogenic Agents, meaning toxins that kill cells, from patients with measles, a study done by John F. Enders, who invented this cell culture technique, and Thomas C. Peebles. They actually ran a control experiment where they didn't put any tissue or pus into the culture from a person with measles, or any human being for that matter. They just starved and poisoned the monkey kidney tissue using the same techniques we have already described, and lo and behold, on page 9 of their study, they admitted that a second agent was obtained from an uninoculated, meaning no human measles material added, culture of just monkey kidney cells. The cytopathic changes, meaning destruction of the monkey kidney tissue cells it induced in the unstained preparations, could not be distinguished from the virus isolated from the measles. Just like Dr. Sellards of Johns Hopkins and Dr. Hess of New York could not infect a healthy person with measles by injection from or exposure to a person with measles. In plain English, Enders and Peebles did the cell culture procedure both with the pus from measles patients and did the exact same procedure without the pus of any measles patients, and the monkey kidney cells broke down into identical particles of dead cell debris that could not be distinguished as any different from each other. Enders proved his own procedure of starving and poisoning the culture causes the cytopathic effect, not the theoretical measles virus in the human snot or pus. That should have been the end of virology. But the problem is, Pasteur's personal diary, self-admitting that he was a fraud who lied and cheated all of his experiments, wasn't released until 45 years later. So Enders and Peebles blindly believed that viruses had to be real, without ever first double-checking the premise of that false assumption. As virologist Dr. Stefan Lanka says, it's not that virologists are intentionally trying to deceive the public, but rather that they themselves have been deceived. They simply follow the procedures they were taught and interpret the results in the way they were taught. We can see this clearly in a virology study done by F. Rapp, I. Gordon, and R. F. Baker, who referenced the John Enders measles paper for their own work. They say
Monkey kidney cells, however, are unsuitable for investigations of the type reported here, because Enders, Peebles, and Ruckel showed that monkeys and cell cultures derived from monkeys are often infected with an agent serologically indistinguishable from human measles virus, which causes cytopathic changes, meaning cell breakdown of monkey kidney cells in cultures, almost identical with those caused by human measles virus. In other words, instead of realizing it was the starving and poisoning procedure causing the cytopathic cell breakdown in both cultures, they assumed that monkey kidney cells naturally had the same virus as the human measles, and that must be why they couldn't tell them apart from each other. They even go on to say that it seemed likely that the measles virus they assumed was breaking down the monkey cells spreads from cell to cell, both via the surrounding nutrient fluid in the culture and directly from cell to adjacent cell. It is tempting to postulate that the cell to adjacent cell mechanism was mediated in part by the intercellular processes, meaning their own common sense told them that this had to do with the cells themselves and not a virus. But it didn't fit their virus hypothesis, so they stopped thinking about it logically. But what is more crazy is that even by their own logical fallacy, they at least admitted that they shouldn't be using monkey kidney cells for these cultures, as they are unsuitable for investigations of these types. And yet, to this day, 55 years later, virologists are still taught to use them, even when their own literature tells them not to. We see this fallacy time and time again, like this paper. Appearances can be deceiving. Viral-like inclusions, not virus particles themselves, but other particles that look exactly like these virus particles in COVID-19 negative renal, meaning kidney biopsies, by electron microscopy. In vivo means within the living body of a plant, human, or animal, like watching live frog migration or like taking your living kidney tissue out and studying it. In vitro means a dead artificial environment outside of a living organism, like studying a dead frog, or after your kidney cells are starved, poisoned, and killed, then irradiated and frozen to look at under an electron microscope. In vitro. This paper admits the fraud, although many of these images were obtained after in vitro infection of cultured cells with SARS-CoV-2 and are thus likely, but certainly not proven to be a true representation of viral particles. We have observed morphologically indistinguishable inclusions, meaning it looks identical in shape under an electron microscope within podocytes, a fancy term for kidney cells, and tubular epithelial cells, both in patients negative from corona disease 19 or COVID-19, as well as in renal kidney biopsies from the pre-COVID era. Did you get that? In other words, this alleged COVID-19 particle isn't unique or novel at all, because they've already been seeing it in kidney biopsies since the 1970s, and they see it in cell cultures now, even in the tissue from people who tested negative for COVID-19. Johns Hopkins warns us about coronavirus, kidney damage caused by COVID-19, and explains how coronavirus might target kidney cells. But yet, they tell us in this paper we looked for SARS-CoV-2 RNA in 8 different kidney biopsies from sick patients who bogus tested positive for COVID-19 and had evidence of kidney disease and were unable to detect virus RNA in renal kidney tissue, despite adequate positive control groups. Later, they discuss viral inclusion bodies, meaning abnormal particles or debris structures which appear inside of the cell in either the cell's nucleus,
the cytoplasm fluid inside of the cell, or both of them, which they theorize happens during the course of this alleged virus multiplication process inside of the cell. Yet this paper admits, alternatively, these viral-like inclusions could actually represent microvesicular bodies containing exosomes before their release onto the cell surface. What they are talking about are these pouches inside of a cell, which are called endosomes, which contain the cell's exosomes before they burst out of the cell to go and communicate with other cells. They are admitting they might be mistaking endosomes and exosomes for their theoretical viral-like inclusion particles because they can't tell the difference. People who are ill and self-healing are often proteinuric, creating extra proteins and exosomes in the body to repair damaged tissue, and they say this could lead to the mistaken assumption that these represent virions or virus particles. They admit that individual exosome sizes vary, but they are generally between 30 and 150 nanometers, which fall within the size range reported for SARS coronaviruses. As we stated before, they can see, isolate, and map exosomes, but claim they can't do the same for virus particles because they are too small, despite being the same admitted size of exosomes. And so they get a fictional in silico computer genome because they don't have a genome, because they are just garbage, virus, dead cell debris. They tell us the potential for confusion of coronavirus particles with normal cellular components was already highlighted in a detailed study by the U.S. Center for Disease Control back in 2003 during the alleged SARS outbreak. And even worse, they admit that recognition of this pitfall of virus-like particles actually dates back to the 1970s, when the potential for mistakenly assuming that normal cellular components, such as phagocytic vacuoles, microvesicular bodies, or extracellular breakdown products, could represent viral particles, virus, dead cell debris, was emphasized after a proliferation or multiplying number of many studies claiming to have found ultrastructural virus particles within different types of cancer cells and fluids. In plain English, these aren't anything special and they don't kill cells. This is what the garbage aftermath always looks like. When the average person who does not have the basic knowledge that you now have looks at a paper like this, the isolation and rapid sharing of the 2019 novel coronavirus SARS-CoV-2 from the first patient diagnosed with COVID-19 in Australia, it looks very fancy, scientific, and overwhelmingly complicated, and they assume, well, they must have isolated it. Look at all of those fancy words and pictures. You're now saying, diagnosed how? The normal cough, shortness of breath, fever, chills, muscle aches, vomiting, diarrhea, and loss of taste of sense and smell normal for every flu and thousands of cellular diseases? Diagnosed with a bogus PCR test or antigen test that can't detect any such thing? Who proved these people had any such thing as COVID to begin with, and how? And sure enough, when we look at how they observed the growth and visualization of this alleged SARS-CoV-2 virus, they tell us electron micrographs of the negatively stained fluid showed spherical and pleomorphic virus-like particles that were at least the right size, 90 to 110 nanometers in diameter, that did have some prominent spikes on it, characteristic of coronaviruses, but this did not look at all like COVID-19. Just like this rubber ball doesn't quite look like a spiked dog chewy toy. So following several failures to recover virus particles with the characteristic fringe of surface spike proteins like the spiky dog chewy toy has, it was found that by adding trypsin to the cell culture medium, an enzyme that dissolves proteins, immediately improved virion morphology.
In other words, even though our patient was diagnosed with COVID-19, after several failed attempts, we couldn't find any spiky virus particles that looked like COVID-19, only these round particles with a few spikes, so we added trypsin to dissolve the protein coating, and then it looked like COVID-19. Yeah, well, we were looking for this motorcycle but couldn't find one, only this bicycle, which kind of resembles a motorcycle. So we stuck an engine on it after the fact, and as it turns out, we really did find a motorcycle after all. That is literally the trusted science of virology. And just like they admitted they shouldn't be using monkey kidney tissue in this cell culture procedure, here, in a Journal of Nature article entitled Fetal Calf Serum Contamination Acknowledged in the Literature, where they explain that FBS, or fetal bovine serum associated RNA, meaning the genetic material from the blood of the cow fetus that makes up the serum itself, is co-isolated along with cell culture-derived extracellular RNA and interferes with the downstream RNA analysis. First of all, co-isolated is another virology oxymoron. Isolate means one thing and one thing only. You cannot co-isolate it with something else. That is not isolation. But they explain that the reason it interferes with the downstream RNA analysis is because many evolutionally conserved fetal bovine serum-derived RNA species can be falsely mistaken as human or mouse RNA sequence transcripts. Furthermore, they admit that fetal bovine serum RNA transcripts can themselves be taken up by the other cultured cells and affect the results of highly sensitive gene expression profiling technologies, so precautions for using it in cell cultures are warranted to minimize the interference and misinterpretations caused by fetal bovine serum-derived RNA. Yeah. This is nonsense. Yeah. Then they say they find the genome, and I can, again, read you 20 papers. Anytime you put fetal calf serum in there that contaminates the specimen, you cannot find the genome. You don't know whether this is coming from the kidneys, from the original unpurified snot, from the fetal calf serum. They put it all in a thing. They put it through like a puzzle maker. It's called alignment. Yeah. They create the genome, which never exists in this solution. This frank nonsense. So all that needs to be done to easily disprove this is to do the control experiments, where you do the cell culture procedure, but without adding any genetic material from a person or animal, sick or healthy. Or, if you wanted to disprove the idea that monkey kidney tissue and cell cultures derived from them must be infected with some virus indistinguishable from human viruses, instead of using monkey kidney tissue, you'd start with a culture of human epithelial cells that are visibly healthy under the microscope, since it is alleged that epithelial cells are often the first place that is attacked by viruses, and run a control experiment with nutrient starving and poisoning versus leaving it alone and giving it nutrients. And see if you can, A, observe these viral-looking particles that are morphologically indistinguishable from the published alleged virus particle, B, observe cytopathic effect and cell destruction despite no possible viral material added to the culture, to prove that it is the procedure itself causing the cytopathic effect, and then C, sequence the genetic material from that culture in the same software and PCR technique virologists use to see if you can also have the computer rearrange those broken down RNA strands of human epithelial and fetal calf serum and make them match one or more of the fictional in silico virus templates in the computer database, despite not having any viral material in it, which has just recently been successfully done by the legendary virologist Dr. Stefan Lanka.
on a piddly budget of just $42,000. Yet the multi-trillion-dollar medical industry has never bothered to do this simple control experiment even once ever since John Enders. Of course, it has been said that BlackRock and Vanguard own the world. They most certainly own the top two controlling stocks in the pharmaceutical industry, and they own the top two controlling stocks of every major mainstream media outlet. So the BlackRock and Vanguard-controlled big pharma cartel will never let the BlackRock and Vanguard-owned mainstream media inform the general public or the medical industry that Dr. Lanka has debunked viral cytopathic effect theory, as only an idiot would take down their own multi-trillion-dollar pharmaceutical empire, especially with all of the political power that fake plandemic scares have to bring in the UN Agenda 21 Great Reset. You would never in a million years bow to forced or coerced medical tyranny and vaccine digital ID passports if you knew Dr. Lanka took a virology cell culture with regular industry standard healthy human epithelial cells, and instead of adding any human snot or RNA, he just added simple standardized yeast RNA, then starved that culture, poisoned it with the same antibiotics that virologists use, and the cells broke down in true cytopathic effect with no possible viral material added, and then was able to use their next-generation sequencing and PCR techniques to rearrange the broken-down human epithelial, bovine calf, and yeast RNA fragments into the full in silico genomes of SARS-CoV-2, HIV, Ebola, and measles. Unlike John Enders, Dr. Lanka's control experiments were repeated 3 times in duplicates, because real science should be repeatable. In order to run a proper control experiment, you first have to look at your stock-purchased human epithelial cell lines to make sure they are healthy and showing no cytopathic effect or damage before the experiment. They look like this. Then, in control group 1, those healthy human epithelial cells were put in a culture medium known as CNT07, which is just 21 amino acids, 19 minerals, 14 vitamins, growth promoters like insulin and hydrocortisone, which stimulate the cell growth, but do not contain cholera toxin or poison phenol red. Then the healthy cells were stressed by adding 1 dose of ABAM. ABAM is simply the antibiotic antimycotic from Thermo Fisher used by virologists, which is made up of the poisons penicillin, streptomycin, and amphotericin B. It is then left alone for 1 day and then 3 days, and we can see that after 1 day of being poisoned with penicillin, streptomycin, and amphotericin B, there isn't much difference from the healthy cell line. But after 3 days, there is already a noticeable change and cytopathic effect happening from the poisoning. You can see the giant white blotches appearing everywhere. In control group 2, the most important, the same batch of healthy human epithelial cells are given DMEM and Glutamax. DMEM and Glutamax are culture liquid mediums that support cell health and growth with amino acids and vitamins. And control culture 2 is also given 10% FCS, or fetal bovine calf serum blood, which is used by virologists because it also gives the culture the hormones, vitamins, and nutrients to support the tissue life and help it grow, which is why it's also used in stem cell research. The reason control culture 2 is so important is because it shows us there is no possible viral material contamination in the original human epithelial cell stock, because if cytopathic effect theory were true, it would have caused cytopathic effect. But as we see, despite culture 2 also getting 1 dose of the poisonous ABAM, penicillin, streptomycin, and amphotericin B,
There was zero noticeable cytopathic effect breakdown change between 1 day and 3 days, or even 1 day and 5 days, because the nutrient-rich culture allowed the cells to deal with the mild poisoning. In other words, controls 1 and 2 establish the source epithelial cells are healthy and virus particle free, so long as their environment is kept that way, healthy and nourished. Healthy and nourished, starved, and poisoned. Pretty simple. Next, in control culture 3, Dr. Lanka did exactly what virologists do to prove their bogus cytopathic cell-killing effect virus theory, and absolutely chopped off the last flimsy leg virology had left to stand on. Dr. Lanka now took the already control-proven healthy epithelial cells from the same exact stock as controls 1 and 2, but this time, despite giving the culture some nutrition via DMEM, he withheld the glutamax nutrients. He reduced the fetal bovine calf serum nutrients from 10% to just 1%, and instead of giving it 1 round of triple ABAM poisoning antibiotics, he gave it 3 rounds of poisoning, like virologists do. And lo and behold, oh my God, there it is, cytopathic effect and virus particles after 3 days of nutrient starvation and excessive antibiotic poisoning, despite having no possible virus material in the culture to cause the cytopathic effect breakdown. These starving and chemo-poisoned children aren't dying from viruses. They are being starved and poisoned. The proven healthy source epithelial cells in the 4th control group were starved and poisoned exactly the same way as starvation group 3, but this time RNA or ribonucleic acids from yeast were added to the cell culture. The reason the yeast RNA was used is because when you introduce the lung fluid sputum from a patient in a normal cell culture, it is loaded with nucleic acids. So this yeast RNA, which is rich in nucleic acid molecules, was added to mimic a patient's lung sputum fluid. But yeast-derived RNA is completely neutral and is not pathogenic in any way. But here, you can see that its presence causes an even greater cytopathic effect, despite not being related to any pathogen. Again, these experiments were repeated 3 different times in duplicates. This is not a fluke. Virology is dead. If you're wondering what vaccines are made of and how they make them, they literally take these broken down cell culture soups of someone's boogers or lung sputum, bacteria, bovine calf serum, monkey kidney tissue, or sometimes aborted human fetal kidney tissue, which this AstraZeneca COVID-19 vaccine insert calls genetically modified human embryonic kidney cells, plus all of the poisonous antibiotics used to break that tissue down, and call that toxic soup a live virus vaccine. An inactivated virus vaccine is where they just take some of the proteins out of that same culture, but not the entire culture. This confuses people because their own theory admits that virus particles are not alive. So how can you have a live virus vaccine and a dead inactivated vaccine? It's not the virus that's alive in your vaccine injection. It's some of the other monkey, fetal, bacterial, and lung tissue cells that aren't dead yet. Both of these are then mixed with poisonous adjuvants like ethyl glycol, which is antifreeze, formaldehyde, acetone, which is fingernail polish remover, aluminum phosphate, mercury-based thimerosal, aluminum, and the disinfectant phenol. Then they inject all of those poisonous chemicals and rotting animal flesh into you and claim it magically makes you immune from catching a fictional virus that doesn't even exist in reality. Outside of the dead cell debris particles they just created in a petri dish and injected into you.
And people wonder why they get sick after a flu shot, or why their children have lifelong allergies and medical problems after taking 30 of these injections. And yet, everyone who has vaccine-damaged children or already knows what this film is talking about are labeled as crazy anti-vaxxers, when you'd have to be crazy yourself to inject you and your children with rotting monkey flesh and antifreeze for health. But hang on, I know for a fact that vaccines eradicated polio. The newspapers told me, Time magazine told me, my teachers and parents told me. That is called secondhand information bias. Did you ever bother to check the scientific literature yourself? Or do you religiously practice blind faith in what unqualified people tell you? Anyone who hasn't thoroughly investigated and understood the so-called scientific proof that there are submicroscopic particles called viruses capable of causing various illnesses is simply practicing blind faith. The 1952 polio propaganda tells you don't get chilled. Why would a virus care if you are chilled? Well, Dr. Eleanor McBean told us one cause of polio is interference of any kind that impedes circulation or normal functioning. It also tells you don't get overtired. Why would a virus care if you are tired or not? Dr. McBean also told us polio can be caused by fatigue and all other practices that deplete vital energy, not a virus. Let's look at the proof that there even was a polio virus to be vaccinated against. A 1947 study done by the New York State Health Department, published in 1949, entitled "A Virus Recovered from the Feces or Poo of Poliomyelitis Patients, Pathogenic, meaning causing or capable of causing disease, in suckling mice." Suckling mice are tiny pink newborn undeveloped baby mice that still get their nutrients from their mother's milk. Right out of the gate, we get the first three usual problems with virology studies. The study describes the isolation and certain properties of a virus recovered from the feces or poo of children having symptoms similar but not the same symptoms to those of poliomyelitis. Wouldn't you want the feces from children who have actual polio symptoms and not similar? The agent differs from poliomyelitis virus in its host range, being pathogenic or disease-causing for suckling mice and suckling hamsters, but not for adult mice, adult hamsters, or for rhesus monkeys. Yet both adult humans and children got polio symptoms. But now this virus is also magically age selective? The third problem is that Koch's third postulate states that the microorganism, when introduced into a new healthy host, should cause the exact same disease symptoms as it allegedly caused in the sick host that the sample came from in the first place. In plain English, if you suspect your grandmother's heart medication actually gave her a heart attack, and you repeatedly gave that same medication and dosage to 100 elderly female monkeys, but none of them had a heart attack, but a few of the monkeys got diarrhea and nausea, you would then go on to look for another cause of her heart attack. You wouldn't say, well, nausea can be a symptom of a looming heart attack, so that proves it was the heart medication. Polio is alleged to be a virus that attacks the central nervous system. Yet right here they admit in the first paragraph, the disease in the experimental animal differs from poliomyelitis, and that the anatomical response is in the striated surface grooves of the muscles rather than the central nervous system. I'm sorry, but that is not polio. The idea was to inject children's poo feces into mice and hamster brains to see if it destroyed their brain tissue, since another study done by Milzer and Bird claimed that destroyed brain tissue facilitates the isolation of poliomyelitis in mice. But as we know, that is not isolation.
But after many mice and hamsters had poo injected into their heads without successfully destroying their brain tissue, it was decided to add an additional group of newborn baby suckling mice, because such animals are unusually susceptible. So they gathered the poo and blood from 42 individuals showing polio symptoms, ground up their poo with sand and sterile distilled water, added blood and algae, refrigerated that overnight, and injected it into baby suckling mice. They injected it into their brains and sometimes into their stomach cavities. And then they injected poo into the heads of regular mice, but mixed with destroyed mouse brain tissue from other experiments. But you're washing your hands and wearing a mask to protect you from this. How is your mask going to protect you from somebody injecting the poo from sick people mixed with ground up rotting mice brains directly into your brain and abdomen? That is not contagion. But the joke doesn't stop there. Later, they explained that the use of very young suckling mice necessitated an unscientific evaluation of the animal tests. So baby mice that died during the first and second days following poo and mice brains injected into their heads were excluded from the calculations. Only those that died, were about to die, or paralyzed during the critical period of the test were counted. This is a joke, because the whole point of a control experiment is to see if the injection of poo in brains itself is causing death or paralysis, or the alleged virus. The fact that the baby mice were dying during the first and second days proves it is the injected poo in brains, not any virus. You can't just throw them out of the study. That is nonsense. What is remarkable is that after taking the fecal poo from 10 patients, mixing that poo with rotting mouse brains, adding poisonous sulfadiazine antibiotics, and injecting that into suckling mice and adult hamsters, only 2 samples out of the 10 caused any death or paralysis in suckling mice, but not the adult hamsters. All of the other tests failed. In the next test, they took specimens from 16 more patients, did the same thing, and all 16 failed to cause paralysis or death, as did the 4 that were also tested in suckling baby mice and adult hamsters. In only one instance, weakness of the limbs was noticed in baby suckling mice injected with poo. But like all newborns, suckling mice already have weak limbs anyway. Next, they tried it on young rhesus monkeys, who allegedly share a 93% common DNA with humans, who were injected with 2 fecal poo specimens and also rotting mouse brains. It was given to 20 young monkeys in their nose, injected directly into their brains and also into their stomach abdomens, and no fever or other signs of illness were noted, even though the same suspension paralyzed 9 out of 10 suckling mice between the 5th and 8th days. Then 16 of the same monkeys were given a different sample of poo the exact same way up their nose and injected into their brains and stomach cavity, and no response was seen, even though that sample had caused paralysis of 7 out of 12 suckling mice between the 7th and 11th days. Next, they decided to try it on 5-hour-old newborn baby guinea pigs. 3 guinea pigs, approximately 5 hours old, were injected into their brains with a soup of mouse brain suspension of mice that had had the poo from a young sick boy named KH injected into their brains earlier. No sign of disease was detected. So then they tried 6 more injections of alleged infected mouse brains into their stomach cavities, but failed to produce paralysis or stimulate the production of antibodies. 3 guinea pigs less than 1 day old appeared totally normal after having their brains injected with mouse brains that had been injected with the poo from a young sick boy named TT. Remember these boys, KH and TT. We'll save the best joke of this farce of a study for last. So polio was alleged to be this highly contagious virus
that attacks the central nervous system and causes spinal cord impairment, paralysis, respiratory failure, and even death. Yet these virologists took the poo from 42 different individuals with polio symptoms, injected that poo into the brains, stomachs, and noses of newborn and adult mice, newborn and adult hamsters, newborn guinea pigs, and baby rhesus monkeys, along with the ground-up brains from mice that had previously had poo from humans sick with polio symptoms injected into their brains, and didn't even make any of these animals sick. And the only ones who did get paralyzed or died were some, but not all, of the newborn baby suckling mice and newborn baby suckling hamsters. Even the newborn baby guinea pigs were fine, with zero symptoms of any illness. They say 84 unsuccessful attempts had been made to induce paralysis by injecting poo and mouse brains directly into these animals' brains. The only thing this experiment proves is that injecting human poo and ground-up mouse brains into the brains of newborn, undeveloped suckling mice and hamsters is too much for their tiny, undeveloped bodies to handle. That's not science, that's animal torture. And they even admit it's not science. They say the alleged isolations to date have all been from patients diagnosed as having had aborting or paralytic poliomyelitis, but since no effort has yet been made to recover virus from patients with other diseases or from healthy individuals, no conclusion based on the association seemed warranted, meaning we didn't even bother to run any control experiments. Oh yeah, and by the way, this alleged polio virus that allegedly attacks and destroys the central nervous system, 54 specimens of spinal fluid have been tested in our suckling mice with negative results of polio, and perhaps it should be pointed out that we have not even found lesions in the brain or spinal cords of our mice. And what about TT and KH, our boys whose poo was used in this experiment? TT was a 9-year-old boy who complained of headache, nausea, and pain in his legs in late August. His torso and back muscles became weakened, and he was hospitalized. But a year later, he was able to discard his back brace and was no longer aware of any disability. KH was a 3.5-year-old boy whose illness began at the exact same time as TT's in mid-August, and got sore throat and lethargy. 2 days later, the muscle on his left thigh were found to be very weak. He was sent to hospital and treated, and paralysis was not recognizable 8 months later. The third child, known to have been severely paralyzed, lived on the outskirts of their village, by the farms. So where did they find these kids, and why did they all get sick in August? Well, they lived in a small rural Hudson River Valley farming village with a population of 2,300 people. Here is where they lived. And 6 similar illnesses occurred within the village, all during late August and early September, and were diagnosed with polio. Apparently, the polio virus is so smart, it waits until late August to strike and takes the rest of the year off on vacation. The sanitation in the village was certainly satisfactory, but the area was one in which poultry and dairy farming formed the major enterprises, and certainly other crop farming. One large farm was near the home of TT, and the children had not left the village and had no record of exposure to a known case of polio. So how did they get it? The local physicians recalled how other children who had minor complaints during that summer, including headache, nausea, fever, and leg pains too, but they all recovered rapidly without disease. They didn't catch the virus but had all the symptoms of it. Now, knowing that these local farms where these children lived and played near were being sprayed all summer long with lead arsenate and DDT, known central nervous system destroyers and paralyzing toxins, and knowing that underdeveloped children are more prone to toxicity damage than adults,
just like the suckling mice and suckling hamsters in the experiment. Do you really think it was a polio virus in late August, or have you finally figured it out yet? Because the virologists haven't. They're still doing these same unscientific experiments to this day. The audience, if you could just shout out, what are the symptoms of COVID-19? What? Fever. Cough. Shortness of breath. Good. Fever, cough, and difficulty breathing, right? I mean, I know that a lot of symptoms have been attributed to this. We can't ask mice if they can smell things. But the respiratory symptoms are the main thing, right? This causes a type of pneumonia, right? It causes respiratory distress syndrome, right? So there's got to be pulmonary symptoms, so shortness of breath, cough, sputum, like coughing up stuff, sputum production, something like this, right? And then fever, we all know fever, right? Those are the most common things, okay? They're taking temperatures of people everywhere for this, right? So we'd expect at least fever. So what symptoms did they actually have? Weight loss and slightly bristled fur. Anyone hear news reports of bristled fur in COVID patients? Weight loss also not a symptom of COVID-19 that's reported. It's a very non-specific symptom. So once again, the experiment fails on this count that this is not the same symptoms as the disease in question. It is important that we look at antigens and antigen tests, as they too are fraudulently being used to claim detection of these fictional viruses, as well as tiny proteins called globulins, which are falsely named antibodies. Ask your doctor how they even work, and you will get this answer. They are just told to give this test to you, and if it is positive, you must have a virus. Your doctors aren't told that this meaningless test has detected COVID-19 in pawpaws, birds, goats, motor engine oil, blueberries, Spanish sewer water, Coca-Cola, papayas, durians, blank tests, apple juice, tap water straight from the sink, or that British school children figured out on TikTok how to use lemon juice to get positive COVID antigen test results to get their class quarantined and sent home from school for 14 days. Or that these tests are as meaningless as aiming a laser thermometer at someone's forehead to detect a virus. Okay, we're COVID testing the potatoes. Come on. Oh no, it's got the COVID-19. The potatoes got the COVID-19. Oh no, the potatoes got the COVID-19. COVID-19. Even though there is zero evidence or proof that virus particles exist outside of a petri dish, cause cytopathic effect breakdown of cells, or are somehow magically airborne and contagious, the presence of globulin proteins or antibodies is claimed to be indirect proof of pathogenic viruses, and that a vaccine is somehow giving a person immunity to such fictional particles. An antigen simply means any substance, such as a toxin or enzyme, that when introduced into the body allegedly stimulates the production of an antibody. Antigens include toxins, bacteria, foreign blood cells, and the cells of transplanted organs. A venomous snake bite or the toxic chemical adjuvants in vaccines are both excellent examples of antigens. We read on MIT Medical's website, how does the COVID-19 antigen test work? While other diagnostic tests for COVID-19, like PCR tests, look for genetic material from the virus, the antigen test looks for molecules on the surface of the virus. Now, you're probably saying, hang on, if they claim that virus particle is too small to isolate, purify, and find out what it's even made of, how in the hell would they know what that even tinier spike protein or any other molecule on the surface of it is? In their usual doublethink and doublespeak, MIT tells us antigen tests often fail to identify people who are actually infected, as the Food and Drug Administration acknowledges.
While on the one hand they tell us positive results from antigen tests are highly accurate, while on the other hand they tell us, but there is a higher chance of false negatives, so negative results do not rule out infection. Well, which is it? You can't have a highly accurate test with a high chance of inaccurate false negatives. The answer is neither. Both results are completely meaningless. In more of their doublethink, immunologists tell us that antibodies are specific, meaning if you have a virus protein antigen in your body will make a special antibody that only targets that particular virus protein, but not other foreign proteins that are not of interest to it. Yet at the same time, they claim the reason they put antifreeze, formaldehyde, acetone, aluminum phosphate, mercury, and aluminum adjuvants into vaccines is to stimulate your body to create more antibodies to launch a viral defense. But if antibodies are specific, wouldn't they just make antifreeze antibodies or formaldehyde antibodies that ignore virus proteins that are not of interest to it? Why would I even need an antifreeze antibody if the only way I could get antifreeze into my body is to inject it via a vaccine? But antibody scientists now know that when the body is poisoned, holes are torn in the cells by these poisons, and the cells are destroyed. The body's reaction when cells break down is to form sealing protein substances, glue, globulins, or antibodies, which should be called globulins. These antibody globulins immediately expand in acidic environments and cause our blood to clot to wounds, so the wounds can heal. And these antibodies seal our cells when toxins are injected into our bodies. That is most certainly why injecting toxic adjuvants and vaccines definitely causes a rise in the titer, meaning the amount of antibodies that appear afterwards. The problem is, they claim antibodies are there to deal with foreign antigens introduced into the body. What they never tell you is that even when you get a bruise or a blow to a muscle, kidney, or the liver that forms a bruise, there is an increase in antibodies to help fix the damage, despite no foreign substance entering the body. The medically illiterate public are scared into taking vaccines by ridiculous articles like this. Researchers find antibodies in placentas of pregnant women infected with COVID-19. Ooh. The blood of pregnant women is always full of antibody globulins or globulins to seal the placenta. That's what antibodies do, not to protect the baby from fake computer-generated viruses. That is why the blood of pregnant women has to be diluted 40 times to avoid a so-called false positive HIV test. They admit the most common cause of a false positive HIV result is when the test detects antibodies for a different infection or substance. Great test. False HIV positives include lupus, rheumatoid arthritis, Lyme disease, so-called STDs, having recently had a vaccination such as flu or hepatitis B, prior pregnancies, and even taking part in an HIV vaccine study. Of course, all HIV tests are false positives, because the non-existent so-called HIV virus was also just another in silico computer-generated fictional virus, falsely detected by bogus rigged PCR tests and bogus antigen tests, looking for no such thing as HIV. Regular autoimmune diseases that had been around forever were now pinned on a virus and renamed as AIDS. And for both those people and the healthy people without autoimmune diseases who tested positive, AIDS was really just the killing and damaging of the body's healthy cells and the cell depletion of the body's bone marrow by poisonous cell-killing cytopathic HIV chemotherapy drugs like AZT, which had been abandoned decades before as a cancer drug, discarded,
because of its fatal toxicity. Short answer, if you don't want HIV, don't take a bogus test that falsely claims you have it. If you don't want to die of AIDS, don't take toxic antiviral chemotherapy drugs every day that destroy your healthy cells and bone marrow. But back to antibodies. It is well documented that they are not specific. The binding property of these hydrogen sulfide type proteins is nonspecific. One antibody globulin protein can bind to all sorts of things, and you can easily manipulate them in the laboratory by simply changing the acid level or by adding detergents that change the mineral concentration to make them either bind or not bind. As Dr. Lanka points out, whether or not binding takes place depends on the environment and the state of the proteins, whether acidic or basic, oxidized or reduced. Every scientist who has carried out such experiments or studied them knows this, meaning this theory is nonsense. There are dozens of published antibody studies that debunk the theory and claim that vaccines cause the production of either specific or non-specific antibodies, which then somehow play a role in stopping the reoccurrence of a disease by affording immunity and protection from future theoretical virus particles. One such damning study was done by the Medical Research Council's report on diphtheria outbreaks in Gateshead and Dundee, England, published in 1950, which had two glaring problems. It showed that many of the persons actually in hospitals with diphtheria had far more antibodies in their blood than was supposed to be required for complete protection against diphtheria. And yet the nurses and other people in close contact with these alleged diphtheria-infected people who had no sufficient antibodies themselves remained immune and didn't catch diphtheria from the sick ones with the high antibody counts. Antibodies have nothing to do with any immunity, and diphtheria is not contagious. So they researched further and found people who were highly resistant despite having extremely low antibody count, and people who had somehow developed the disease who had high antibody counts, proving that antibodies have nothing to do whatsoever with preventing alleged viral disease or protecting from it. But the nail in the vaccine coffin was the discovery that children who have A-gamma-globulinemia, a disorder that makes their bodies unable to produce any antibodies, after breaking out with measles or any other zymotic or so-called infectious diseases, nonetheless recover with long-lasting immunity. They expressed the usual symptoms and signs and were subsequently immune, despite no measles antibodies detectable in their serum afterwards. Can you see the problem here? The whole point of a vaccine is the theory that injecting you with petri dish or test tube created dead cell debris virus particles coupled with toxic chemical adjuvants will stimulate your body to create tons of antibodies. So should this virus debris somehow make its way into your body again later in the real world, these antibodies will somehow attach to the spike proteins around the virus particle, which stops it from being able to attach to the cell wall receptors and somehow get inside of it. If the alleged virus still manages to attach, antibodies can still stop it from penetrating into the wall, except when they can't stop it. Then they claim antibodies can still prevent the virus from releasing its genome into the host cell to prevent replication. And not only that, they theorize that antibodies can also signal to other killer cells in the body to come to the virus for destruction and removal. But if antibody theory were true, then how is it that people with very low antibody titer amounts in their body still don't catch these alleged viral illnesses, or that people with very high antibody counts still do express these diseases? And how is it that children with A-gamma-globulinemia who can't produce any antibodies recover from measles and any other zymotic diseases normally just like everybody else and never get them again? The answer is
because there is no virus to catch, remove, or be immune from. Vaccines and antibody theory are more germ theory nonsense. As Dr. Tom Cowan sarcastically puts it, another example is chickenpox. We get chickenpox once and never again due to antibodies, except if we get shingles, which is also chickenpox, but, well, that's different. Big Pharma has a long history of claiming their vaccine eradicated a disease and then renaming those exact same symptoms and visible disease expressions as several other brand new diseases so they can make new vaccines for those. Usually, their vaccines are causing the illness itself. And they're up to their same old monkey business again right now, this time with the new monkeypox virus. And just like with HIV, they're blaming it on gay men again. And of course, they won't explain why monkeypox originally broke out solely in countries that have no monkeys in them. Luckily for all of us, in September of 2019, the U.S. Food and Drug Administration website announced they approved the first live, non-replicating vaccine to prevent both smallpox and monkeypox. And then in February 2021, a patent was announced for a brand new recombinant pox virus-based vaccine to fight SARS-CoV-2, using a mix of broken down genetic material alleged to come from petri dish cultures with alleged SARS-CoV-2, mixed with broken down pus blisters and scabs from horses and monkeys in starved and poisoned petri dish tissue cultures. I bet you can't wait to roll up your sleeve and inject all of that rotting horse blister pus and monkey blister pus into your body. As luck would have it, just 1 month after these two brand new monkeypox vaccines appear out of nowhere, the psychics at the Nuclear Threat Initiative ran a tabletop exercise in March of 2021 on reducing high-consequence biological threats. The fictional exercise scenario portrayed a deadly global pandemic involving an unusual strain of monkeypox virus that first emerged in the fictional nation of Brinia and spread globally over 18 months. By the end of the exercise, the fictional pandemic resulted in more than 3 billion cases and 270 million fatalities worldwide. Remarkably, their fictional monkeypox outbreak happens on May 15th, 2022, the exact same week we are now told there is an actual alleged monkeypox outbreak. What are the odds? I'd say about as slim as when Johns Hopkins, the World Economic Forum, and the Gates Foundation ran the exact same kind of exercise late October 2019, called Event 201, which simulated an outbreak of a novel zoonotic coronavirus transmitted from bats to pigs and eventually person to person, leading to a severe pandemic. The pathogen and the disease it causes were modeled largely on SARS. And then a SARS-2 pandemic allegedly breaks out from bats less than 3 months later. So how could they know there would be a monkeypox outbreak in 2022? Because just like polio, smallpox variola was not caused by a virus or bacteria. It was not contagious, and it was not eradicated by the smallpox vaccine in 1979, as they always claim. Its bogus proof of existence was created in a virology petri dish using the exact same methods we have discussed to create this meaningless dead cell debris particle under an electron microscope. And then the actual skin blistering dis-ease was just given a dozen new names and new fake boogeymen to blame as the new causes. New names like autoimmune blistering disease, one of the 1,300 diseases caused by Pfizer's recent COVID-19 vaccine, and bullous pemphigoid or bullous pemphigus, also caused by Pfizer's COVID-19 vaccine. Monkeypox? No, Scooby, just vaccine-induced bullous pemphigoid. Or if you prefer,
Adult onset chickenpox, aka varicella zoster, 8 different forms of which are also caused by Pfizer's COVID-19 vaccine. You might even ask how on earth a varicella zoster virus infection could even possibly be one of the diseases caused by a COVID-19 injection. But I think you already know the answer by now. As Dr. Cowan said earlier about antibodies, another name for this exact same dis-ease is shingles. HealthSite.com shows us this picture and tells us rare monkeypox cases reported in the U.S. for the first time in nearly 20 years, while the Queensland Government Health Agency shows us the exact same disease and picture, but claims it's shingles. But did you know the real name for shingles or monkeypox is herpes zoster, and that the FDA reported the Pfizer COVID-19 vaccine causes 11 different forms of it? Luckily, many people are already catching on to this, and it doesn't take Sherlock Holmes to figure out why there is now a monkeypox outbreak after half the world just took injections that can cause it. So why doesn't everybody who is severely poisoned break out with pox disease skin blisters? There are many causes of pox-like disease expressions due to major vitamin deficiencies, deficiencies in the 12 mineral salts that make up the cells and tissue of our bodies, removal of old fibrin during childhood growth spurts, bed bug bites or cooties, medicinal and environmental toxins, as well as collagen deficiency due to a poor diet lacking in collagen-rich foods, or the consumption of too much sugar and refined carbohydrates, and even oxidative stress, which is extremely destructive to our skin. As Dr. Kaufman points out, oxidative stress causes collagen loss or damage, and collagen is the protein glue that binds the thick bottom dermis layer of our skin to the thin top epidermis layer of our skin. And these pox or blisters occur when that collagen is damaged or destroyed, and the hole fills up with either white blood cell pus if you are poisoned or lacking in the mineral tissue salts calcium sulfate and silicea, or fills up with clear fluid if not. And oxidative stress that causes these pox blisters triggers toxic epidermal necrolysis. Pharmaceutical drugs are the leading cause of it, and it has also been reported to occur following measles, mumps, rubella vaccinations. By no surprise, toxic epidermal necrolysis is also one of the diseases caused by the Pfizer COVID-19 vaccine. Another name for that is Stevens-Johnson syndrome, a more severe variant. And what a coincidence, Stevens-Johnson syndrome is also caused by the Pfizer COVID-19 vaccination. Big Pharma actually did humanity an enormous favor by trying to pin this vaccine damage on monkeypox, because it forced us to go back and look at the original monkeypox isolation experiment from 1959, which offers 2 more nails in the germ theory coffin. Their institute got a few dozen completely healthy macaque monkeys in to carry out scientific experiments on, and after 2 months, 6 of them suddenly broke out with pox eruptions, which they suspected was some kind of monkey virus. Sherlock Holmes said the world is full of obvious things which nobody by any chance ever observes, like, what kind of experiments were they doing on these monkeys, and what kind of diets and inoculations were they giving them? If it was a virus, how did they catch it if they all arrived totally healthy and had been in quarantine together for 2 months? Why did it take 60 days to show pox marks when viruses are alleged to cause symptoms within 2 to 14 days? Why did only 6 monkeys break out and not most or all of them if they were exposed to each other for 2 months? Why didn't any humans working with these monkeys at the Institute catch it, if monkeypox can allegedly be transmitted to humans? The experiments are littered with the usual suspects. Collect the pus fluid from the monkeypox bumps with a cotton swab,
poison it with penicillin and streptomycin, just like amphotericin and gentamicin in modern days, stick that on cell cultures of rotting monkey kidney tissue, human amniotic tissue from a placenta, and even HeLa cancer cells from a woman who died 8 years earlier, because we all know how healthy cancer cells are, and let that break down. As usual, to even be able to view this carnage under an electron microscope, they added the tissue-dissolving enzyme trypsin for 4 hours to cause even more cytopathic effect. Then they heated that to 70 degrees Celsius, or 160 degrees Fahrenheit. Imagine what would happen to your cells if you ran a fever that high. You would be dead within an hour. And then they stained it for shadow casting with platinum, which just happens to create nanobubbles on the slides that are visually indistinguishable from most so-called virus particles. But that's none of my business. But what is our business is this: the results of the cytopathic effect breakdown of these tissue cultures. Are you scared of monkeypox because of these pictures? Of course not, because we have all been programmed through constant fictional CGI-generated artistic images that alleged deadly viruses are supposed to look like this, which look nothing like the almost rectangular-looking cytopathic effect breakdown in the monkeypox experiments. The paper itself says morphologically, meaning in shape appearance, the monkeypox agent was found to have the size and brick-shaped appearance typical for members of the pox virus group. Virologists tell us monkeypox virus is rectangular in shape. Yet, as if they're too stupid to tell a rectangle from a circle, the BlackRock and Vanguard big pharma-owned mainstream media has been bombarding the entire world with this image, because it looks more like the CGI artistic drawings of alleged viruses that we have been programmed to fear. But they don't even tell you which of these two particles you are supposed to fear, the dark oval ones or the light circle ones. They are completely different from each other. Neither one of these are brick-shaped rectangular particles, and as Dr. Kaufman discovered, this image you keep being shown was taken from a clinical sample associated with a 2003 alleged American prairie dog outbreak. But we don't even have monkeys in the U.S. Midwest, so how did prairie dogs allegedly catch it and pass it on to humans? More absurdity. They also explain that the particles on the left were mature, oval-shaped particles, not brick-shaped, and on the right were the crescent and spherical, not brick-shaped particles of immature virions. These viruses are so smart they're just like us. The grown-ups all sit at the grown-up table together on the left, and the kids sit at the kids' table together on the right, never mixing. As the Irish Independent joked, what monkeypox would probably look like under a microscope if they could isolate it. As usual, they scarified or scraped holes into rabbit skin and even injected their toxic cell culture brew into the skin veins of rabbits, but no lesions were observed in their organs. When they injected rabbits with that toxic cell culture brew, it produced only skin lesions at the site where they scraped their skin and rubbed toxins all over it, and also keratitis, which is inflammation of the eye cornea. And when they injected that toxic brew into the brains of mice, it produced encephalitis, or swelling of the brain. But no pox all over the body. Once again, failing Koch's third postulate, that the injection must cause the same skin pox dis-ease symptoms as the original monkeys it was taken from. But the biggest gift this monkeypox paper has given us is that they actually ran 2 control experiments on healthy monkeys, like the John Enders measles experiment and the recent controls run by Dr. Stefan Lanka, where they admit they found the presence of monkeypox virus in the tissue cultures prepared from the kidneys of apparently healthy monkeys. They tell us the first time they had to kill some of the healthy monkeys for other scientific purposes, they took the kidneys from those healthy monkeys,
broke that healthy kidney tissue down with trypsin, and cytopathic effect changes developed within 7 to 12 days later, where they found particles identical with monkeypox virus in the healthy cultures. Then they did it a second time from the kidneys of apparently healthy monkeys, and once again, monkeypox-looking virus particles were present in some of the cell cultures, and they did this at a time when clinical illness or visible skin pox was not present in the monkey colony at all. Once again, it took 7 to 10 days for the cytopathic effect to happen in the cell cultures, proving again what we have been saying. It is their procedures themselves to make cell tissue cultures and prepare them for viewing under electron microscopy that are causing the cytopathic effect breakdown of cells, not viruses. Virus particles are dead cell debris produced by their procedures. Pathogenic viruses do not exist, period. The world's biggest vaccine peddler doesn't seem very concerned about wearing a mask, for good reason. He already knows. And it is important that we get the word out, because our economies and societies have been decimated by lockdowns in the name of virus mania. Police are brutalizing people in the name of virus mania, even going so far as to wrap them in bubble tape and haul them away. And families are being torn apart over what amounts to germophobia mental illness out of sheer ignorance driven by non-stop fear-based propaganda. And it must stop. Hopefully you're asking, then what about alleged contagious diseases allegedly caused by bacteria instead of viruses, like sexually transmitted diseases and tuberculosis? They too have been misunderstood and debunked. All germ theory is nonsense, not just viruses, and we have covered that fully in part 2 of this film, Germs Debunk Corona, which, like the Star Wars series, was released before part 1. That film also covers the many sciences and phenomenon of bioresonance, German new medicine, epigenetics and the belief that someone will make you ill, making you ill, morphogenetic field interactions, placebo, nocebo, pheromone triggers, living water communication between beings, shared local environmental threats and toxins, and the many other reasons why certain natural healing detox cycles that we falsely mistake for contagious germ diseases can, sometimes but not always, trigger some but not all people in proximity with that person to also start that exact same healing detoxification cycle themselves. No different than women's menstrual cycles synchronizing together, or like chickenpox parties, where nobody ever bothers to ask the really important question: why did only 3 or 4 kids get the chickenpox, but the other 5 or 6 didn't? Or the flu, where Dad and I got sick together for a week, but Sister and Mom walked around the same house taking care of us in constant close contact, but they never got sick. It's because, as you have just seen, it's not from viruses, because viruses don't exist, period.